valamit, amire nincs szükséged. Hova tovább már idegesít is, ráadásul nagyon drága fenntartani. Fizetnél érte? Hát, Amerika se. Na hát a Trump új elnökségének az első éve az elég intenzíven telt, és egyre inkább olyan hangulatban telik, hogy egyre többször merül föl az a kérdés, hogy most akkor milyen is valójában az USA, meg az európai szövetségeseinek a viszonya, meg a kapcsolata. És ugye pont Szövetségesei? hát Hát, most még mondjuk igen a egyszerűbb fogalmazás kedvéért, de hát éppen hát ugye igazából én úgy látom, mint hogyha hasonló lenne a viszony a NATO-n belül, Amerika és Európa között, mint az Európai Unión belül, Németország és az egyéb államok között. az Tehát újak, ilyen főleg az újak csotlós között. jelleget Igen, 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 ölt a dolog, de ugye? igazából csak a Jól hangulata látom? hasonló, a viszony szerintem azért Aha, valamelyest más. Ugye legutóbb beszélgettünk Grönlandról, ahol igen. Dánia most már eléggé hát bele van húzva ebbe a történetbe, és ugye azt is ott kifejtettük, hogy Norvégia is lassan kezdhet az áron gondolkodni a Spitzbergák viszonylatában, mert hogy a nem válasz Igen. az nem Tehát, lesz hogy nem opció. fognak ebből jól kijönni. Nem Tehát, fognak ebből jól kijönni. tehát Norvégia is árat majd még mondhat, amíg Amerika szépen Aha. beszél, de nemet mondani nem lehet. És ugye itt azért az embernek eszébe jut egy ilyen párhuzam, amikor, ez meg nem mondom melyik évben volt, valamikor szerintem még a 19. században, amikor a zanzibári uralkodó azt találta mondani a brit birodalomnak, hogy nem. És erre Ne, oda az ment az ugye a 1905-ös. 1905, jó? És akkor oda ment ugye a brit hajó a zanzibári kikötőhöz, és megkérdezték, hogy na és most? És akkor azt mondta az zanzibári uralkodó, hogy bazd meg brit hajó, Igen. amire a hajó elkezdte lőni a királyi palotát. És a És háború mint a világ legrövidebb háborúja egy-két volt a óráig tartott, történelemben, ugye? magára 45 percig 45 tartott, ugye? percig tartó háború véget is ért, és akkor az Zanzibár azt mondta, hogy mi mindig is arra gondoltunk, hogy természetesen igen. Persze. Na és az az Igen. újdonság, tehát az, hogy a világ így működik, az nem újdonság, legfeljebb csak a szép lelkeknek, de ne legyünk naívak, tehát a világ mindig is így működött, meg így is fog működni. Igazából az ebben az újdonság, hogy ezt most már Európával játsszák. Tehát Európa annyira Uh-huh. gyomorult, hogy ezt, amit korábban Európa csinált másokkal. Mert ugye Európa, hát mondjuk, hogy ilyen 1750-től 1900-ig bezárólag megszerezte egész Afrikát, egész Dél-Ázsiát, becsicskította Kínát, és már elkezdett benyúlkálni a közel-keletre is. Uh-huh. Ami azt jelenti, hogy Európán, Oroszországon, Orosz-Szibérián és Latin-Amerikán kívül a világ összes többi részét megszerezte. Ugye azért nem mondtam Ausztráliát, mert az nem létezik, ezt mindenki tudja. Persze. Na, ott vége van az. Legfeljebb fejjel lefelé lóg rákasztva a tányérnak az Egy aljára pár valahogy. kenguru. De nem, kenguruk Tehát, se tehát léteznek. Európa nem ok nélkül gondolta magát nagy pengének, csak ugye mára elmúlt, mint a kacsával változtatás. Gyika. Vagy gyíkká, bocsánat, igen, a kacsa az más, az a boszorkányteszt. Szóval Európának ez Igen. elmúlt, és Európa most teljesen le van döbbenve, hogy ez vele történik. De ugyanakkor Uh-huh. Vagy Európának ez már a első világháború után elkezdett elmúlni, és a második végeztével végképp elmúlt. Persze, Ez teljesen. Tehát ott teljesen nyilvánvaló. átkérültek a másik végére De elég ránézni a világ térképre, hogy lássuk, hogy 1940-es évek végére a világháború folyamányoként az Európának így egy csapásra elmúlt. Uh-huh. És az a durvább, hogy ez a végtelen, ilyen bárgyú, ostoba naivitás, hogy Európa Az viszont Amerikára, nem múlt el. tehát épp az, hogy Európa ezzel a bárgyú, ostoba naivitással úgy tekint azóta Amerikára, ami az ő helyébe lépett Aha. be, mint nagyhatalom, úgy tekint rá, mint barát. És Európa ezt tök Hát, őszintén elhitte. Tehát ahogy Európa elhitte aha. önmagát, mint a világ közepét és a gyarmattartó nagy ászokat, ami igaz is volt mondjuk ilyen 150-180 évig, de máig ezt hiszi, de ugyanakkor elhitte Amerikát, mint barátot. De és akkor nézzük meg, hogy mi történt ugye a Európával a világháborúk, hát igazából az egy világháború volt 20 év szünettel, tehát a világháborús időszak lezárultával. Mhm. Tehát Európát
ami nem került szovjet érdekszférába, az gyakorlatilag, még ha ilyen eléggé barátságos hangnemben is, de megszállta az amerikai hadsereg. Tehát amerikai támaszpontok, amerikai katonai jelenlét, és ugye azért Persze. általában, amióta a világ, a katonai jelenlét és erő jelenti az erőt, mint olyat. Tehát Hát amerikai, ugyanúgy, mint Indiában a igen, britek. Tehát igen. ott is. Tehát És nem, ott nem, is nem voltak, csináltak akik, semmit. Volt egy kormányzó, meg a hadsereg. de ott is voltak egyébként olyan uralkodók, olyan rácsák, akik a britekkel egyébként jóba voltak. Ja, hát ez persze, az egyértelmű. Voltak Csak azért mondom, hogy tehát voltak ők ellenséges konkrétan nem, meghódított, nem. voltak Aha. ellenségesként meghódított, meg voltak egyébként barátként becsatlakozott indiai ilyen helyi uralkodók a De hát britek az már szempontjából, onnantól de kezdve de a részletkérdés. térképeken egész India be volt színezve pirosra, mint brit gyarmat. És, Persze. aki indiaiként azt gondolt, hogy a britek az ő barátai, az egy barom. Hát úgy nagyjából, ja. Na, itt meg most ugye az, hogy a És világháború most ugyanez után, van Amerikában. igen, tehát 45-től itt bent van az amerikai hadsereg, és most lehet, hogy a hang nem az békés volt, mert nagyon baráti, meg együttműködő, de bent volt az amerikai, vagy bent van az amerikai hadsereg Európában, Mhm. támaszpontokon, és ha nem is olyan típusú megszállás, mint a szovjet volt, de mégiscsak egy katonai jelenlét, és ennek fölébe még Európa brutálisan eladósodott az USA felé a két világháborúba. Marshall terv. Tehát európai szempontból van egy külső hatalom, aki belépett a helyedre, mint a világ nagypengéje, Mhm. eladósodtál felé, és az ő hadserege bent van nálad. Na most nekem, Mhm. hát nem tudom, nekem van egy pár barátom, egyikkel se ilyen típusú a viszonyom. Mert akivel ilyen típusú viszony van, az nem barát, hanem minimum főnök. Aha. Ugye? Tehát, hogy Európa ennyire ostoba fasz volt, hogy ezt barátságnak gondolta, mert ennyire nem látta a saját helyzetét tisztán, ez már önmagában elég kínos. És Európa Igen, most, tehát ez, és ez, most, ezért mondtam azt, hogy nem tudnak túllépni ezen a naivitáson, hogy igen, még és mindig most mi meg Európa visszaadjuk a megvan, spanyol viaszt. és most találkozik Európa az, hogy Amerika nem barát. Amerika Nem. eddig is főnök volt, nem barát, csak jó fejfőnök volt, mondjuk így, a Mhm. viselkedését tekintve, de nem barát. És ha Nem. Amerikának valami olyan kell, ami Európáé, akkor pláne nem barát, hanem azt mondja, hogy add ide, mert nekem kell. És így jár most Dánia Grönlanddal, így fog járni majd Norvégia és a Spitsbergákkal előbb-utóbb, valószínűleg egy-két év kérdése, hogy ez is napirendre kerüljön. És Európa le van döbben, hogy ez vele megtörténhet. Mhm. Úgyhogy ez az újdonság dologban, hogy ez velük történik, és nem értik, hogy ez miért történik velük, meg miért történhet velük. Európa ez teljesen így csak pislog, így nagy izéket pislog, hogy mi történik most vele. És ebből a szempontból érdemes megvizsgálni vagy ilyen kiinduló pontból indulva érdemes megvizsgálni azt hiszem decemberben jött ki ez az új amerikai nemzetstratégiai doktrína, aminek Mindjárt mondom neked. de decemberben jött ki, akkor emlegeti, december elején szerintem akkor került. November. November 25 még? november. Akkor november vége, igen. Hát az eredeti. De december elejét még ez elvitte a téma eléggé. És Aha. Hát novemberben adták ki, aztán utána megvolt a izé. igen, na most Megvolt a hatása. ebbe van szó sok mindenről, nyilván az egészet most nem tudjuk itt kitárgyalni, de a mi szempontunkból van benne egy baromi érdekes rész. Mert hogy, Hát Európa. és nem is egész Európa, hanem kimondottan a magyar szempontból érdekes rész van benne, mert hogy Mhm. olyasmit emleget, hogy kimondottan szorosra kell fűzni a viszonyt néhány európai országgal. És itt említik ebben a sorban Lengyelországot, Magyarországot, Ausztriát és Olaszországot. És hát ugye a mi dolgunk az, hogy ilyen dolgokat térképre vigyünk, úgyhogy itt van ez a Jó négy ország, szokásunkhoz híven. ugye ezért csináljuk, itt van ez a négy ország a térképen, és hát Amerika egy nagyhatalom, és a nagyhatalmak, a birodalmak általában nem szoktak hülyék lenni földrajzból. Tehát amit ők így kitalálnak, és van neki földrajzi érintettsége, az általában okkal szokott olyan lenni, amilyen. És ha ránézünk így erre a beszínezett négy országra, hát van egy korridor jellege a történetnek. Igen, tehát visszautalhatunk a korábbi adásunkra, amikor az USA gazdasági falát tárgyaltuk ki, amivel el akarta vágni ugyebár Európát Kínától. Igen, Ez a Lengyelország, Szlovákia, Magyarország, Románia,
Bulgária, Macedónia és Albánia. És ez az a gazdasági fal, amivel távol akarta tartani ö, a Kínától Európát. Na most Csak egy kis ez közbevetés, hogy milyen szép, hogy miután Kína betette, ez most egy de kicsit, csak mintha egy apróság, változna. hogy betette Kína a lábát Görögországba, azt már Amerika nem tudta annulálni, Azt már nem. ezért el kellett falazni a Görögországot is Macedónia és Albánia felé. Uh-huh. Igen, azért mondom, hogy ott, hát a Görögország meg Törökország az már Amerika szempontjából elveszett. És akkor itt igazából ezt a falat megcsinálta, de hát ezt nagyon részletesen kitárgyaltuk a Sejjemutas adásunkba, úgyhogy azt majd belinkelem, aztán ott nézzék meg inkább. Most ez nagyon úgy tűnik nekem, hogy ez egy ilyen másfajta fal. Ez is egy falnak tűnik, csak ez egy másfajta fal. Igen. Na most, Na mesélj, hogy mire tehát jutottál? látszik, hogy egy ilyen, van egy koridor jelleg, hogy ez a vonal, Aha, ez a vonal, ez valahonnan valahova tart, nem csak Amerika úgy dobálta a térképbe a Darts tűt. Ez teljesen világosan látszik. aha, Na most, ha van egy fal, akkor az ugye el szokott választani dolgokat egymástól. uh-huh. Úgyhogy nézzük, hogy most egy ilyen teoretikus térkép jön, hogy milyen fölállás mentén lenne értelme ennek a falnak egyáltalán. Most az a neve, hogy Kollektív Biztonsági Szerződés Szervezete. Aha, És erről itt betehetünk egy térképet, ez igazából a volt Szovjetuniót fedi le, csak nincsen benne Üzbegisztán, Türkmenisztán, Grúzia, Azerbajdzsán, meg a Baltikum, és Ukrajna sem. Tehát egyszerű aha, felsorolni, ki van benne: Oroszország, Belorusszia, Kazahsztán, Kirgizisztán és Tadzsikisztán. Tehát egy ilyen csonka volt a Szovjetunió, ez egy katonai blokk is, uh-huh. és Örményország még hivatalosan benne van, ugye Üzbegisztán korábban benne volt, Örményország benne van, de nagyon kifele kacsinka, mert meg vannak sértődve, hogy a nagy Oroszország, akinek ez lett volna a feladata, nem védte meg őket Azerbajdzsán ellen. És van is ebben Hát nem jogosság egyébként. sikerült. De van is ebben Hát, jogosság, ja. ismerjük el. Tehát erről szól egy katonai szerződés, szövetség, hogy megvédjük egymást. Ha nem védik meg, akkor mit keresne benne Örményország? De ez csak egy teljesen mellékág. Tehát visszamehetünk a saját térképünkre. Tehát itt látszik pirossal ez a kollektív biztonsági szerződés szervezete, ami egy katonai tömb. És Uh-huh. hogyha nyugaton amit kékkel van színezve, Amiben nincs benne Ukrajna, viszont Krím benne van. Hát Krím az de facto Oroszország része most, tehát ne ámítsuk magunkat. Ukrajna az meg ugye per pillanat vélemény, és azért sávoztam, mert majd meglátjuk, hogy mi lesz vele. Aha, Tehát ezt most maradunk ott, hogy véleményes, és egyébként pirossal van színezve a Nyesztermenti sáv is, ha alaposan megfigyeled. aha, tényleg. Odafigyeltem minden részletre. Uh, Nos, igen, és most azért akkor, mondtam a Krímet. és akkor itt van nyugaton egy ilyen kékkel színezett rész, ami mondom, Elvileg az ez európai. egy teoretikus térkép, tehát ez nem egy NATO kék, hanem ez egy Aha, nyugat-európai katonai blokk. Nevezzük mondjuk hajlandók szerződésének, hajlandó legyen, koalíciója. vagy akkor legyen hajlandók koalíciója, de itt most egy Vagy katonai ahogy tömb, az Abróz írja, őket hajlamosak hajlamosak, igen, koalíciója. de most ugye ez egy teoretikus katonai tömb, a létező keleti vörös színű kollektív biztonsági Aha, szerződés tömbjével, tehát egy ilyen fölállás mentén lenne értelme egy ilyen koridornak, ami az Egyesült Államokkal szorosan együttműködő államokból áll, ez a zöld államok. Tehát így valóban kettő egymással, hát hogy is mondjam, konfliktusra hajlamos blokkot elválasztana egymástól egy ilyen kvázi semleges zónaként. tehát ezt a német-francia tengelyt. Maradjunk a német, tehát igazából ez a németek meg az oroszok Hát most szételasztása. a franciák is azért mellettük vannak, tehát ők is ilyen hajlamosak ezekre a A franciákban dolgokra. szerintem az bukta, hogy Spanyolok már annyira nem, azok jó, ilyen ezek most igazából ilyen semleges. részletek a dologban. Aha. Ugye ezek azért NATO tagállamokról van szó most is, akik be vannak Jó, színezve csak kékkel. ezért gondolom persze, csak azért gondolom az olaszoknak a bevonását, hogy akkor az is, Igen, ők is egyébként így a olaszok, francia-német-francia tengelyt, hogy elválassza az oroszoktól. Erre egyébként gondolsz. érdekesség ennek a négy zöld országnak, akiket Amerika kiszemelt és név szerint említ a saját maga nemzetbiztonsági Igen. doktrinájában. Érdekes bennük ugye, hogy Magyarországon az Egyesült Államok érdekeivel ö, vagy összeegyeztethető és azzal stimmelő kormányzat van,
Tehát van egy értékrendi világnézeti azonosság, meg van egy jó, nagyon jó viszony barátság. Olaszországban szintén van egy ilyen szempontból abszolút mm, megint csak egy jó kormány. Tehát Amerika a Meloni Uh-huh. kormánnyal eléggé simán szót ért, ha arról van szó. Hát a Trump az mondta is, hogy ez azt a kis tűzről pattant szőkecsibe, Igen, ez tetszik neki. így Hát van. Ausztriában, ugye ott nemrég majdnem nyert a szabadságpárt, az sőt, viszont nem megnyert, NATO tagállam, nem NATO tagállam, ez Ausztria. egy érdekes fordulat benne, viszont Ausztriában ugye nemrég nyert a szabadságpárt egy választást, bár kormányt nem alakíthatott, de Ausztria azért arra fele tendál, hogy kezelhető lesz Amerikának ilyen szempontból, és Lengyelország ugye Uh-huh. mindig billeg, hogy hol ide, hol oda nyeri meg valamelyik oldal kicsivel a választást, de ott is van kilátás arra, hogy visszatér egy olyan vezetés, ami Amerikával kompatibilisebb. Másrészt meg Lengyelországban akkora amerikai befektetések, meg befolyásszerzés, meg De jelenlét ez történt. a Tusk féle irány se állt távol az Amerikával nem. Nem, amerikaiaktól. tehát Tehát Lengyelország, Amerikával semmi bajuk nincsen, így tehát van, Lengyelország az csak velünk ilyen gyökér, tehát nem a izé, tehát Amerikával semmi bajuk így nincsen. van, Tehát mert tök ugye mindegy, hogy Lengyelország, milyen kormány van Lengyelországban, Amerikával barátok, igen, mert Lengyelország annyira attól rá lett függesztve függetlenül. Amerikába az elmúlt, igazából a Mhm. NATO tagsága óta, 99 óta, egy olyan, Igen, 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 ez tehát egy bástya az oroszokkal szemben azóta. pontosan, Tehát baromira ők mindig fölfegyverezték, is. lelépték. Lengyelország, Aha, Lengyelország egy olyan szintű amerikai jelenlét helyszíne most, amit Amerika nem fog elengedni, mert az óriási pénzkidobás lenne. nem. Ráadásul ugye a fő elválasztó tényező az oroszok meg a németek között. Ezt Ezt Amerika, akarták Romániába is, csak a Romániában ez románok ehhez hülyék. kivitelezhetetlen. A románok ezt Nem, ellopták. hanem, hát igen, inkább az. Tehát amit én is mondtam, hogy hogy a románok a NATO-nak több kárt, vagy az amerikaiaknak több kárt csinálnak békeidőben, mint az oroszok háborúban. Igen. Igen. Viszont az, hogy a lengyelek ugye a fő elválasztó tényező a németek meg az oroszok között, ezt az amerikaiak, a térképről is látható, jobban tudják, mint maguk a lengyelek. Persze, egyértelmű. Tehát a lengyelek teljesen meg vannak róla győződve, hogy nekik olyan baromi jó dolguk van azzal, hogy az amerikaiak őket fölfegyverezték. De hát kurván nem, tehát Továbbra sincsenek ez egyszerű helyen ennyire, tehát földrajzilag. nem is az, hogy tehát rajzoltak rájuk egy ilyen baszott egy céltáblát, tudod, hogy ide lőjetek. Igen. Tehát, Tehát Lengyelország továbbra sincs nagyon jó helyen földrajzi szempontból, és ez nem is fog nem, megváltozni. tehát az soha nem is lesz. Még Tehát, tologathatják is jobbra-balra 200 kilométerrel, az akkor sem fog persze. megváltozni. Na szóval, a lényeg, hogy Igen. ez a térképünk, ez egy teoretikus térkép, hogy egy ilyen fölállás mentén lenne valódi értelme az amerikaiak által kiszemelt koridornak. És akkor Uh-huh. nézzük tovább, hogy ezzel szemben mi a mai valós helyzet. Nagyon más. Hát igen. Ugye ez a mostani NATO versus kollektív biztonsági szerződés fölállás. Ukrajna az És így most a pláne megütközés véleményes, az Ukrajnában. Hát és Ukrajnába ütközik a ott ütközik meg kettő. a két. Így van, ott történik a konkrét Csapat. konfliktus. Aha, Egyébként megint csak egy mellékák, hogy ránézve erre a térképre, és figyelembe véve azt, hogy a NATO területileg Európában majdnem csak fele ekkora volt 30 évvel ezelőtt, igen. ha ránézel erre a térképre, vagy bárki ránéz, úgy elkezdheti kapizsgálni, hogy igazából mi vagyunk a ruszkiknak. Hát vajon mi? Tehát, tehát finoman szólva érződik az átkarolási művelet szerintem. Mhm, Ugye? igen. Tehát orosz lennék, akkor ez a térkép engem kurvára feszélyezne. Hát ahogy Úgyhogy az azt gondolom, oroszokat hogy ez a térkép az feszélyezi oroszokat is. kurvára feszélyezi. Úgyhogy Igen. valójában ez Hát a tehát probléma. az oroszok se vakok, tehát ebből is látszik. És ez megint visszautalhatunk arra, hogy amit mondtál az elején, hogy Európa milyen szinten el van telve saját magával, hogy mindenkit abszolút hülyének néz. Tehát, hogy az, hogy az Igen, tökéletessége, meg az világhoz való viszonya, hogy az abban semmi rossz nincsen, hogy azt miért kell őket izélni, csesztetni ez miatt, és látod, és nem tűnik föl nekik, hogy mit csinálnak az oroszokkal, és akkor az oroszoknak meg föltűnt, és akkor, hogy most mi a bajotok? Tehát most, igen. Tehát orosznak tehát így földön, érted? ezek csak így jönnek befelé, Aha, és ugye most mennek ezen igazából a ukrán háború kitörése óta, tehát a tényleges nagy háború kitörése óta, 22-től, ezen ilyen polémia megy, hogy most ki kinek mit ígért meg 90 óta, most ilyen nyugat versus orosz viszonylatban, hogy
hogy kiket nem fognak fölvenni a NATO-ba, mert nem lesz NATO-orosz közös határ, és akkor ilyen-olyan egyezmények, A minden. 30-as években Lengyelországnak is megígérték, hogy megvédik, nem? Igen, tehát ezzel megy a polémia, hogy most akkor Ígérgetni. ki kinek mit ígért meg, és mit szektek meg, vagy mit nem, meg hogy most erről ez csak ilyen szóbeli ígéret volt, vagy volt erről szerződés, vagy nem volt, vagy volt, de csak nem írták alá, vagy nem, hogy hívják És ezt, ha mikor volt. nem ratifikálták, meg ilyesmik. Tehát ezen megy a polémia, de basszus, elég ránézni erre a nyomorult térképre, hogy az oroszokat totálisan körbevették. Uh-huh. Tehát itt nincs miről beszélgetni. Egyértelmű a szándék. Tehát, ha hozok kettő havert, és elkezdünk téged így körülvenni, három oldalra, akkor nyilván agyon akarunk baszni. Hát ennyi. Mert mi másért csinálnánk. Tehát az oroszokkal ez Hát történik, és egyértelmű. ez nekik szemet szúrt, és idegesek tőle, tökre meg lehet érteni. De ez csak egy mellékág, tehát ez a mostani helyzet, és ha megnézzük a következő térképünket, hogy a mostani helyzetben ez az amerikai koridor, ez kb. Értelmezhetetlen. Hát igen. Tehát ennek ez így nem jó semmire. Hát így belevág a közepébe. De minek, meg miért, meg hogyan, meg ez mire jó? Uh-huh. Tehát mivel ennek Igen. nincs így értelme, már pedig az amerikaiak ezt beleírták a doktrinájukba, nyilvánvalóan Hát ők valami majd, értelme kell, hogy legyen. tehát az ő szempontjukból valami ki van gondolva, az egész biztos. És hogyha erre Hát így ránézünk, ez í- ennek így nincs eddig csak ilyen értelme, dolgokat csináltak. igen, ennek így nincs értelme, ami azt jelenti, hogy ami Amerikánál ki van gondolva, az nem ez lesz, ami itt Uh-huh. látható, hanem valami más. És ha ránézünk, akkor kezdjük el boncolgatni, hogy mi lehet az a más, aminek itt esetleg értelme lehet. Uh-huh. Legelőször is föltűnő, hogy itt van egy koridor, de az megszakad. Tehát Ja. ilyen hézagos koridor. Na Van most egy csehszlováknyi rés így benne. van. Na most a koridorok lényege, hogy nem szokott rajtuk hézag lenni, mert attól koridor. Igen. Aztán ugye hogy Amerika, Valamit elválaszt. kicsit ott is érdemes elidőznünk szerintem, hogy Amerika miért pont ezt a négy országot szemelte ki. Ugye Lengyelországban mondtuk, Lengyelország egy baromi erős amerikai bástya, amit egyszerűen semmilyen szempontból nem érné meg otthagyniuk, ráadásul a fő elválasztó közeg orosz-német viszonylatban. Tehát Lengyelország az egy kb. A legfixebb pontja ennek az egész történetnek a lengyelén szerintem. És Hát akik itt utána, igazából az a gyanús, ami visszautalva a korábbi ö, utalásomra a falakkal kapcsolatban, hogy most itt a vége, tehát itt Lengyelország fix, és hogy a vége merre kanyarodik. igen. Na most ilyen szempontból Olaszország egy váratlan fejlemény. Aha, Tehát igen. Hogy az miért? Olaszország sose arra volt híres az elmúlt bő 100 évben, hogy bármelyik katonai tömnek egy nagyon biztos és kikezdhetetlen bástyája lett volna. Hát meg úgy politikailag is, hogy egy kormány egy évnél tovább tud hatalomba Egyébként maradni. most a Meloni kormány óriásit domborít, ha belegondolsz. Hát ez Tehát, szenzáció. tehát Tehát ez olasz viszonylatban döbbenet. Olaszországban van egy verhetetlen rekordja a Mussolininek, hogy milyen sokáig volt kormányon. Hát jó, De de annak ugye az megvoltak meg a maga más miatt. körülményei, és utána a második helyen tudott kiáll? Most a Meloni? Nem, a Berlusconi, mert a Ja, a Berlusconi. Ja, neki volt Berlusconinak több is. neki volt egy teljes ciklusa, ott megvan a 4 év, és utána volt egy másik ciklusa, ahol 3 év után buktatta meg őt a Merkel és azt hiszem a Sárközi volt a másik elkövetője. Uh-huh. Azóta ez kitudódott, hogy nyilván ilyen valami belpolitikai cécó volt, de azóta már kitudódott, hogy a német-francia akció volt a Berlusconi megbuktatása. Tehát a Berlusconinak van egy ilyen 4 plusz Döbbenet. Ez is milyen Na meglepő. hát a világ így működik, hogy kívülről avatkoznak be, és Na, láthatják, és barátokba se bízhat az ember, hát így van. édes Tehát, hogy a Istenem. belpolitikai botrányból bele szokott szólni a Pedig külföld. szövetségesek. Így van, ki hitte volna. Tehát van ilyen, hogy embereket a belpolitikába kívülről megfizetnek és megbízással küldenek valahova. Sose gondoltam volna. Szóval a Berlusconinak van egy 4 Hát, plusz, nem tudom, 2,5-3 éve. És ezzel második a aha, Mussolini mögött. És a Meloni már hát most azért följött az se sok, és tehát a hogyha Meloni, ha jól tudom, már belegondolsz. most följött a harmadik helyre. Utána kéne számolni Hát ja, pontosan, de ha nem is jött fel a harmadik helyre, mindenképpen nagyon elő van a listán már is. Pedig még egy aha, ciklus se töltött ki. Tehát hát igen. Mert azért úgy nem jellemző, tehát tehát az, Olaszország hogy egy ilyen hely. Olaszországban nem, tehát azért mondom, hogy egy évet nem nagyon bírnak ki, nem, hogy egy egész ciklus. Tehát Tehát ott Olaszország az egy ilyen hely. előre hozott választás az szerintem evidencia. Tehát Abszolút.
Ott Meg a, nincs ilyen, hogy hogy mikor van a választások, mint nálunk, hogy hogy mi a téli-nyári nap egyenlőséghez van viszonyítva, az, hogy ott már 30 év akkor vannak a választások, mindenki tudja, hát Olaszországban rohadtul nem így működik. ja, Tehát, és ráadásul mire meghozzák az előrehozott választást, már korábban is volt kettő kényszerű kormányváltás, még a persze. kormánykoalíción belül. Hát most, és akkor az előrehozott választáshoz képest írják ki a következő választást, tehát azért mondom, hogy ez nagyon, nagyon Na, szóval flexibilis, hogy mikor vannak a választások Olaszországban. Olaszország egy meglepő hely ilyen szempontból, Aha, és ettől függetlenül és mégis ott Amerika van. erre az Olaszországra valamiért számít. Tehát szerintem Amerika azért van annyira komoly hatalom, hogy nem csak ilyen levegőbe kitalál ilyen hülyeséget, hogy itt dobálódzik, hanem az tényleg valamit így kigondoltak Itt ebbe a azért történetbe. vegyük bele ezt, hogy ez a Trumpon ezért rohadt sok múlik, mert Persze. van a effektíve ö, amerikai külpolitika, ami azért úgy nagyon nem szokott változni. Uh-huh. Tök mindegy nagyjából, hogy ki az elnök, nagyjából ugyanazt szokták csinálni. Most a Trump uralkodása óta, vagy hatalomra kerülése óta, tehát a második ciklusában, itt most egy teljesen más Amerikát vélek én Abszolút. felfedezni, hogy ez most egy Begyorsítottak. ilyen Trumposabb Amerika, tehát ez nem olyan, mint amit eddig megszoktunk Ez Amerikától. ilyen Tehát megjött a olyan helyi dolgokat csinál, basszájba amit karakter. igen. És nem Tehát fogja ez, vissza magát, meg nem udvariaskodik. de ez egyébként ebbe a doktrinában is benne van, ebbe a izébe, ebbe az írásba, hogy ők most már ezt a részét elengedik. Tehát az, hogy világcsendőr volt eddig Amerika, ezt nem lehet bírni. Meg És ez most drága. már minden, persze, rohadt drága, és kurvára nem kifizetődő. Tehát Igen. nem jön vissza a befektetett energia. És csak azért, hogy föntartsák a rendet az egész világon, az úgy már meghaladja az erejüket, meg igazából nincs is értelme. Igazából a És ezt szándékaikat, ők leírták egy az egybe, hogy most már tényleg fogjuk azt, osszuk fel a francba az egész világot, mert az egész világ Amerikának sok. igen. És valószínűleg ezért van az, hogy itt én azt látom ebbe a korridorba, hogy ez ilyen béke fenntartó koridornak látom. Igen, na most ez itt már akkor minket is érint, hogy azért nem okvetlenül mindig Igen. biztonságos Hogy mit keresünk a benne? két háborús hülye közti úgymond demilitarizált zónához tartozni. Ez nem mindig biztonságos dolog, de amíg Amerika Hát nem vigyáz rá, addig lehet, hogy feltétlenül. mégiscsak az ki tudja. Ezt majd Mert meg majd ő igazából bűzenéje. most ő valószínűleg az lesz, hogy akkor amit idáig befektetett Nyugat-Európába, Várjál, ne meg szaladjunk annyira Németországba, előre. Ne Franciaországba, szaladjunk, azt fekteti belénk? ezt nem tudom, tehát ezt csak találgatunk, de most még maradjunk itt az országoknak az Aha, átnézésénél. Tehát mondtuk, hogy a lengyel kb. Az egész koridornak a legstabilabb kiinduló pontja. igen. Az olasz az, aki a meglepetés benne, mert az olasz az politikailag is bizonytalan volt hagyományosan, és minden háborúban igazából ki kellett menteni őt a szövetségeseknek. Tehát Hát igen, tehát az olaszokat az Albániát első nem tudták világháborúban megszállni a második az olaszokat világháborúban. az első világháborúban a francia-brit érkezés mentette meg a vereségtől a monarchiával szembe, pedig ők támadtak rá a monarchiára a negyedik ellenségként, tehát ott nyerniük kellett volna, mégis ki kellett Igen. menteni őket. Még a másodikban a németek kellett kimentenie őket. Tehát Hát Görögországba, az olasz katonai ott szempontból is. inkább nyűg szokott lenni a szövetségeseinek, és politikai Hát szempontból inkább, bizonytalan. ja. És mégis Amerika bevállalta őket, aminek igazából én nem tudok más okát kitalálni, mint az egyik, hogy kell egy Ez a ilyen Trump-Meloni. hogy kell, egyrészt a Melonival van egy jó viszony, meg egy bizakodás abban, hogy Olaszország hát ha valamennyire stabilizálódik, most van erre utaló nyom. A másik, hogy kell egy melegtengeri bejárat ebbe a koridorba, Aha. az is egy szempont nyilvánvalóan, mert a Balti-tenger az túlságosan, az nem egy ilyen kimondottan, az egy ilyen Hát meg az nagyon beltenger. nagyon beltenger, az egy ilyen problémásabb hely. A földközi tengerre be kell engedni mindenkit, az ahhoz annyian csatlakoznak. Tehát kell egy ilyen melegtengeri bejárat a koridorba, és azért harmadrészt Olaszország mégiscsak egy valódi ország. Uh-huh. Tehát, tehát az, hogy Olaszországban a népnek, az államiságnak, a kultúrának van egy olyan régi begyökerezettség, hogy Olaszország nem fog soha megszűnni, megsemmisülni, elhalványulni. Ehhez túlságosan le van már gyökerezve. Jó, most nyilván
Nem tart semmi örökké a német birodalmakon kívül, de most így a belátható Azok is csak időtávon, 1000 évig így tartanak. van, a belátható időtávon belül gondolom most nyilván, amit mondok. Tehát Olaszország ehhez túlságosan létező, tehát nem meseország, most, hogy egészen egyszerűen mondjam. Jó, jó, jó. És ugye ott van Magyarország, aminek a Trumphoz fűződő viszonyát mindenki ismeri, tehát az egy indokolt dolog, és itt Magyarország szintén tudja ezt, hogy bármennyire is megvan itt csonkítva, körül van metéve, meg le lett taposva akárhányszor az elmúlt 100 évben is mindenki hobbiból végigrabolta, de nem meseország. Tehát Magyarország is egy pont annyira, Uh-huh. sőt jobban legyökerezett ország, mint Olaszország, ráadásul most politikailag is elképesztően stabil, már nagyon régóta. Tehát Magyarország minden szempontból indokolt ebbe a koridorba amerikai szemszögből nézve. Na most Hát Ausztria, a Meloninak a stabilitása az vetekszik a olasz szinten, az vetekszik az Orbánnak a stabilitásával magyar hát szinten. Tehát, arányosítva igen. És ugye Ausztria ebben kicsit meglepő ebben a történetben, mert azért Ausztria az viszont, uh-huh. Ausztria, még ha van is egy komoly Habsburg birodalmi múltja, az sokkal inkább meseország kategória, mint például Magyarország. Hát igen. Mert azért Ausztriát láttuk így párszor Ez egy ilyen így külső életté válni. Németország. Aha. És pont ez vele a Hát baj. a 60-as, 70-es évekig nem is létezett osztrák nép. Igen. De Tehát ők mondd azt, hogy nem tartották magukat osztráknak, ők németeknek tartották magukat. Ők az utóbbi 30-40-50 évben lettek osztrákok, amióta följöttek és lett gazdaságilag különálló is, nyelvük. amióta meggazdagodtak, Hm? azóta nagyon büszkék, hogy ők Aha, osztrákok. Viszont ja, az, hogy Ausztriának egyébként már több ízbe is ennyiből át németté válni, az pont indok arra, hogy a Trump leválassza és a koridorhoz rakja őket, nehogy megint eszükbe jusson inkább. németté válni. Aha, Tehát, értem. tehát azért Ausztriának van egy viszonylag komoly állami birodalmi múltja a Habsburgok miatt, azért az nyilván ott van. Tehát nem a semmiből jön, mi mondjuk egy nem tudom, Moldova vagy Szlovákia például. Tehát az Ausztria ennél Hm? létezőbb. És nehogy már németté váljon, mert a koridornak pont az a dolog, hogy a németeket, az oroszokat elválasztja egymástól. És akkor itt meg is van, tehát ezek az indokok állhattak szerintem ez a négy kiszemelt koridor Aha. állam mögött, és akkor Hogy innen az megyünk osztrák, vagy a német-orosz szembenállásnak egy ilyen. elválasztásra. Nehogy ez a kettő hülye még képes Tehát egymással akkor végül tenni. is, amit mondtam is, vagy amiről beszéltünk, hogy akkor a világot azt szétosztjuk három felé, tehát orosz, kínai, amerikai, és akkor ahhoz, hogy nyugi legyen, hogy a németek ne kavarjanak be nekünk, ezért létrehozunk egy ilyen elválasztó részt Igen, Németország és Oroszország között. mert hogy ez a korábbi gyarmattartó Nyugat-Európa, ez most, hogy Uh-huh, a amerikai, orosz vagy a kínai világharmadhoz fog tartozni, azért ez ahhoz túlságosan sajátos terület, meg hát volt uh-huh. gyarmattartó, hogy azért bárkihoz így csonnékül a csapjuk, mert azért ennek megint csak túl erős a legyökerezettsége, identitása, stb., akár még a gazdasági ereje is valamennyire, bár kellőképpen hülye is bármire, ahogy De ne látjuk. támadják meg az De, oroszokat, de annyira mert azt, idióták, hogy azt nem szabad. le kell őket minden konfliktus Le kell lehetőségről őket választani. folytani. Tehát fizikailag le kell őket Aha, választani arról, hogy tudjanak háborúzni, mert amúgy idióták hozzá. hát a Képesek, németeknek ez úgy és képesek mániájuk. megcsinálni. Igen. Aha, Úgyhogy, tehát Európa az egy ilyen kis, ez a Nyugat-Európa, a volt gyarmattartó Európa, ez egy ilyen különálló kis furcsa ja. sziget a három felé osztott világon egy picit kívül, amivel majd valami lesz, még fogalmunk sincs, hogy mi, az azon is múlik, hogy ők mennyire idióták, de addig is le kell őket választani a háborúzás lehetőségéről. Viszont ahhoz, hogy egy ilyen koridor működjön, és le legyenek választva a felek a háborúzás lehetőségéről, ahhoz be kell tömni minden hézagot, ugye nyilvánvalóan, mert különben a német Hát az igen, mert ott van átszivárog, egy. főleg ha Csehországon kell átmenni, akkor pláne szivárogni fog. Hát ott nem nehéz, igen. Tehát ott Tehát a az. kérdés, hogy mi lesz a hézagokkal. Valamire csehek azok ilyen híresen nagy katona nemzet. Az nagyon híres, igen. Bárki, bárkinek ellen tudnak állni. Kirívóan bátrak hozzá. Na és akkor nézzük itt a következő térképünk, az azt a kérdést dobja föl, hogy akkor mi lesz a hézagokkal. Ugye itt van egy csehszlovák hézagunk, Lengyelország és Magyarország, Ausztria között, meg van egy ilyen észak-jugoszláv hézagunk, ami ugye most NATO tag, viszont akkor ettől északra és nyugatra ez az amerikai koridor lesz, még ettől délre és keletre pedig egy nem NATO tag ex-jugoszláv térség van. Tehát ez így, Uh-huh. ez a koridoron túl így lógna a levegőben, hogy most akkor mi lesz vele. Úgyhogy ezért ezt is igazából szerintem szintén hézakként értelmezhetjük ezt a horvát-szlovén kettőst. A horvát. Aha, aha. Úgyhogy hogy ővelük mi lesz az a kérdés.
És hát ha előbb már itt feszegettem ezt a dolgot, hogy most Lengyelország, Magyarország és Olaszország az nem meseország, és azért nagyrészt Ausztria se, ha úgy akarjuk nézni. Hát ezzel szemben Szlovákiáról ugyanezt nem merném elmondani. Szlovéniáról Nem se érzed biztos. azt, hogy... Ja, most Szlovéniáról melyik a se kettő? biztos, és Várj. legalább én nem kevertem össze őket, ez már egy nagy dolog. Igen. Na most, Erre tettem egy szolid utalást. ugye Horvátország, aki az elmúlt 900 évből 800-at Magyarországon töltött, majd hát összességében mennyit? 20-at, meg még mondjuk egy ilyen 70 évet a szerbek államában. Tehát Horvátország, még a horvát nép egyébként létezik is, nem nevezném annyira mese országnak, mint Szlovákiát, vagy akár Szlovén. Bár szlovén is azért létezőbb, mint a szlovák, most ebben nem menjünk bele mélyen. Szóval a horvátok vannak, meg még horvát államiságnak is van hagyománya, csak éppen ezt a horvát államiságot ebből az utolsó 900 évet nagyrészt mások államában töltötték, nem pedig a sajátjukban. Na úgyhogy, tehát Horvátország ilyen szempontból is csak egy hézag állam. És ugye hát ott van két NATO Uh-huh. tagállam a koridoron túl, ezekkel majd valaminek lennie kell. Ha ez a koridor így megvalósulna, ugye megint csak itt hangsúlyozom, nem ismerjük a pontos amerikai elképzelésnek szándékokat, csak találgatunk, hogy mi lehet benne, és próbálunk itt logikus Hát azért történetszálat nem nehéz. fölfesteni. Hát, tehát, hogyha logikusan próbálsz gondolkodni, azért nem nehéz rájönni bizonyos dolgokra, mert Igen. valamilyen szinten ezek logikusan következnek egymásból. Igen, na most ha ez a koridor így megvalósulna, akkor leválasztanak kettő ilyen incifinci jugoszláv országot a NATO többi részéről. Ezekkel valaminek lennie kell utána. Hogy mi azt igazából, Persze. hogy mi lesz Hát velük jó, mivel ide igazából, tartoznak igazából, különösebben nem is fontos, ja, legyünk őszinték. Majd ja. valami lesz velük. Ennél Hát sokkal, a csehszlovák rész az az sokkal fontosabb. érdekesebb, igen, mert ott egy valódi hézag van, és ugye hát Csehországban, hogy is mondjam, a cseh kultúrától, meg történelemtől se áll távol, elképzelhetetlen távolságra, hogy a németekhez csatlakoznak, a németekhez csapódnak, meg a németekhez tartozzanak. Hát meg amit beszéltünk is, hogy olyan ellenálló népek, hogy igazából ők nagy háborúkhoz maximum csak hadszínteret adtak. Egyrészt igen, Más másrészt nem meg nagyon. igen, és a másik az, hogy a csehek amúgy ezt nem szeretik. Tehát a csehek nem szeretik a németeket. Hát nem Ezt Ki el kell, szereti a ezt, németeket? jó, a hülye magyar széljobbosok, de senki más. Aha, ja. Hát Szóval még a bajorok is izé. még ők is vannak kétségeik, hogy a németek jó fejek. Ja. Meg a bájerek. Ők már Ők is most már gyógyuló félbe vannak a bájerek is. Na kiábrándultak a németekből. Bájerek is. szóval a csehekkel az van, hogy ők nem szeretik a németeket, és nyilván emlékeznek még Lidicére is amúgy. Uh-huh. Úgyhogy nem szeretik a németeket, viszont cseheket egy fontos dolog megkülönbözteti Zanzibár egykori királyától. Ők nem merik azt mondani, hogy nem. Hát igen. Még meg sem merik próbálni. Még a zanzibári király Igen. is megpróbálta, a csehek nem merik megpróbálni. Úgyhogy, úgyhogy Csehország szerintem ezért nem zöld ezen a rajzon, vagy térképen, meg ezért nem szerepel Uh-huh. említve az amerikai doktrinában, mert Csehország majd valahol csapódni fog. Hát de hogyha És, megnézed azért és Csehország, bocs, tehát csak ez még a egy gondolat, 25, Csehország nem oda csapódik, ahova az érdekei hajtják elsősorban, hanem oda, hát a oda, ahonnan csapód. a félelmei riasztják, annak az ellenkező oldalára csapódik majd. Tehát, Hát tehát ja. Csehország, amitől én is a Csehország a német dologtól fog jobban félni, vagy pedig ettől a kettő hülyét elválasztó koridor történettől. És amelyiktől jobban fél, annak az ellenkező Aha. oldalára fog majd csapódni. Jó, most Viszont igazából a Babisnak köszönhetően azért most jobban néz ki a lehet, hogy helyzet. lesz belőle választás, mert ha belegondolsz, ez tényleg 25 novemberi ez a dolog, akkor még a cseh választás még a kanyarba se volt, tehát ott azért még Lehet, igen. elég képlékeny volt ezzel a nyomorulttal, aki most volt idáig ez a... Csak azért egy ilyen doktrína az nem
Tehát az nagyobb távlatokat szokott így befogni, mint ami egy választáson múlik. Igen, igen, meg nem biztos, hogy hogy ennek ilyen személyektől kéne függővé Azért lennie. mondom, hogy olyat Ez nem, mondjuk eléggé necces. olyat nem fogna Ezért mondom belefogni a azt, doktrinába. hogy a Trumpnak tehát ezért látom én azt ebbe a mostani amerikai külpolitikában nagyon a Trumpnak a kezenyomát, hogy ő erősen rámegy erre, mert ő egy üzletember. És arra, hogy tényleg az, hogy itt a kezem, megbeszéltük, ez meg lesz. Csinálva, Igen, és ő látja azt, hogy kikkel lehet, meg kikkel nem lehet játszani, és ennek megfelelően alakítja ki a szövetségi viszonyokat. így De van. ez nagyjából a középkorban volt ez jellemző, vagy inkább így kifizetődő, mert tudod, hogy a családtagok nem csesztették Igen. egymást Egészen az első különböző világháborúig. országokba. Igen, és akkor ott borult ez az egész dolog, de a szövetségi rendszerek akkor ilyen családon belüli alakultak ki, és Trumpnál meg ezt látom visszahozni. Ez nem biztos, hogy jó, de meglátjuk. Nem biztos, hogy jó, de mivel Amerika egy akkora hatalom, hogy amit ő akar, az előbb-utóbb realitássá változik. Meg tudja csinálni. Jó, hát Igen. most hogy Főleg itt igen, nálunk. Tehát azért az van, hogy ugye most itt beszélünk a világ háromfelé osztásáról, de azért ebben a hármasban Oroszország a gyenge pont. Tehát persze, azért Oroszország most azért, mindenképpen. és a hiába, hogy a Putyin egyébként az oroszokat visszahozta, ahogy a Fletó fogalmazna, a szarból visszahozta Oroszországot, mint nemzetközi tekintélyt, úgy értendő, Uh-huh. de azért Oroszország még mindig azért kapar, tehát még az is messze van neki, hogy a egykori Szovjetuniónak így a presztízsét, pláne területét visszaállítsa, zónak, érdekszféraként, hanem Oroszország igazából azért kapar, hogy a mostani Oroszországot egy ilyen megbecsült és megkérdőjelezhetetlen entitásként elismertesse mindenkivel. Hát ez meg kellenek neki a fekete-tengeri kikötők, hogy legyen meleg tengere. Igen, tehát Oroszország még mindig, Mert nincs. tehát Oroszország ebben a nagyhatalmi vetélkedésben abszolút defenzívában van, és még egy Persze. jó ideig abba is lesz. Itt Hát, hogyha Kína megszerzi a Fekete-tengert, akkor esetleg egy ilyen még, harmadik ak- szereplőként. még akkor is, de ezt mindenki tudja, hogy Oroszország a gyenge pont ebbe a hármasba, tehát Persze. Oroszország abszolút defenzívában van amerikai és Jó, kínai szemszögből de nézve. olyan szintű világpolitikai, tehát a világgazdasági, nem is világpolitikai, hanem világgazdasági tényező, hogyha most Németország meg Oroszország elkezd egymással háborúzni, már pedig ez nagyon lóg a levegőbe, Képesek akárki rá. akármit mond. Igen, tehát volt már rá példa a történelemben, maradjunk ennyiben. Egyszer, kétszer, Nem is háromszor, egy. négyszer. Négyszer, ötször, hatszor, és hogyha ez viszont bekövetkezik, akkor az viszont a világgazdaságba rohadt nagy káoszt tud teremteni. És Igen, ez az nem hiányzik. ami miatt az amerikaiak azt akarják, hogy Oroszország ott legyen, ahol. Igen. Igen, hogy Tehát ők nem is Trump nyugodtan szereplők, akar hanem hogy üzletelni. igen, Igen, ez pontosan. így Tehát van. ők hogy ezt a részét, a német-orosz részt azt úgy lezárja, és tudjon foglalkozni nyugodtan a kínaiakkal. Ezért kell Egyszerűbben, neki India, ami a doktrinában is benne van, kell neki India, Ausztrália, Japán, hogy Kínát csakba tudja tartani, de ehhez viszont az kell, hogy Európában kus legyen. igen, az van, hogy egy német-orosz háború a világon senkinek nem hiányzik, a németeket kivéve. Uh-huh. Igen. Mert ők kellőképpen Mert az faszok. oroszoknak se. Oroszoknak se hiányzik, de a németek Az kellőképpen oroszok tök jól faszhozzának el vannak ott, kirobbantsa. elfagyoskodnak ott a izébe, a kis tajgán, ott elszüttyögnek, Csak a német nem bír ellapátolják a hülye havat, vérével tudod. szokás szerint. Tehát ők kurvára veszitek a több kvadrilliárd köbméter gázomot annyival, hogy sose fogy el. Tehát ez tényleg a most olvastam ilyen izébe a könyvekbe, hogy tényleg, hogyha azt veszed, Oroszországnak annyi gáza van, amit lehetetlenség kiaknázni. Uh-huh. Tehát egyszerűen képtelenség. Tehát, hogyha folyamatosan csak égetnéd, akkor se fogyna el. Tehát nem Igen. csinálnál vele semmit, csak engedett ki a levegőbe, akkor se fogyna el, olyan sok van, és ezért
érdekli őket, hogy most mi történik. Ha ők tudnak kereskedni a kis gázukkal, ők olyan jól el vannak magukban, Így hogy az van. valami Itt csak eszméletlen. a német És ember mondom a vérével szokás szerint. erről is volt szó, hogy Oroszország, és mindenki fosik az oroszoktól, de Oroszország soha nem háborúzott, vagy hódított, Oroszország soha nem hódított, csak ha megtámadták. A Tehát Lengyelország a először, kivétel. hát az az egyetlen. De ott is, hát Mikor, amikor mikor három felé bezabálták az osztották. egész Kelet-Lengyelországot. Igen, de az 1795-ig. is, igen, de az is onnan indult, hogy tehát ott is az volt, tudod, hogy ott a svédekkel is, hogy háborúztak, tehát a Nem, az ott svédek is, hogy igazából az volt, megtámadták őket. ott a lengyeleket érte egy baromi kellemetlen meglepetés, mert az volt, hogy a rettegett Iván idejéből, tehát ilyen 16. században járunk, ott egymással szomszédos volt egy már fölemelkedett és hatalmas területű és baromi erős Lengyelország, és mellette egyesült ugye Moszkva és Novgorod, ezzel létrejött egy szintén fölemelkedő félbelevő nagyterületű erős Oroszország. És ott egymással szembe állt egy hasonló, sőt akkor inkább lengyel túleregyű két szomszéd, lengyel meg orosz, akik nyilván összeháborúztak egymással, mert nem kedvelték egymást, és ott folyamatosan volt azon a határon a háborúskodás utána baromi hosszú ideig, csak aztán az oroszok hirtelen megszerezték Szibériát, és az oroszok így kurvára megerősödtek a lengyelek szomszédságába. És a kettő azonos kaliberű Ja, országból lett egy óriási nagy orosz fölény, amit az oroszok a több száz éve tartó ellenségeskedésbe kihasználtak, és lezabálták Lengyelország keleti felét. De tehát ott a háború persze. régebbi volt, mint az oroszok fölemelkedése. Persze, de alapvetően azért mondom a svédek is, hogy őket megtámadták, és utána támadtak vissza a franciák is, a németek is, tehát a második világháború orosz hódítása, azt megelőzte a német támadás. Tehát az oroszok soha nem támadtak neki senkinek, csak úgy brahiból. Mindig először őket megtámadták, Ez ilyen és német ők meg szokás. Meg francia. igen, így ők védekezésből meghódítottak mindent. Ha már egyszer elindultunk, akkor megsálunk Berlinig. Ezért mondták a hülye németeknek is, hogy küldhetitek a tankjaitokat. Volt már rá példa, hogy összecsapott az orosz meg a német tankok összecsaptak Kelet-Ukrajnában. Az lett a vége, hogy elfoglaltuk Berlint. Tehát most, ha nektek ez hiányzik, akkor csináljuk, hülye gyerekek, csak az a baj, hogy nekünk ez nem hiányzik. Az, hogy Igen. a németeknek hiányzik, mert nekik kell a testüknek a fájdalom, abból meg minket hagyjanak ki a picsába. Pedig a tanulság, hogy ne rásd magadra az oroszt. Nem, hát abból jól nem jössz ki. Nem jössz ki bele jól, viszont ha nem rátod magadra, akkor jó esély van rá, hogy amúgy magától nem fog elindulni. Aha, tehát tök jól el van, azért mondom, gázt adja nekünk, aztán készült, pont leszarja. Tehát van neki elég baja ott a -50 fokba. Nem fog neki állni még itt Igen, emberkedni. de ugye ahogy láttuk a második térképen, ott az orosz már azért nem alaptalanul érezte úgy, hogy Uh-huh. Európa magára rántja őt. Hát ez amit beszéltünk, hogy megtámadták az oroszokat, és akkor most egyre jobban Igen, nyomulnak be igen. No olyan szóval, területre, amire azért nem kéne. Tehát most ez, de ugye visszatérve az előző gondolathoz, tehát azzal most na, ebből a világfelosztó hármasból az orosz még mindig egyértelműen defenzívában és a saját presztízséért kapar. A kínai van uh-huh. egyértelműen offenzívában, hogy egész Afrikát, vagy majdnem egész Afrikát benyelte De Kína, az is gazdasági. gazdasági értelemben nyilván, tehát nem katonailag. És Amerika, aki eddig az egész világon dominált, ő meg most dönti el, hogy hol van az a vonal, ameddig visszahúzódik, hogy tudja Uh-huh. folytatni a birodalmi létét egyébként zökkenőmentesen. Mert ugye, ha megnézzük a történelem eddigi birodalmait, szinte mind úgy végezte, hogy túlterjeszkedett. És Igen. Tehát utána, amikor már nem tehát bírja el, túlfújja a nem lufit, de bírja már át. központ nem bírja. Ezt Aha, az egész így puf. Tehát a birodalmakat, és ez még igaz egyébként a Perzsára is, hogy a Nagy Sándor igazából úgy, ahogy van elfoglalt az egészet, de ott is, de a Szovjetunió is ezért igen, de bomlott hogy még a szét. perzsa birodalom is igazából nem az volt, Aha, hogy a Nagy Sándor jött és így bekapta az egészet, hanem a Nagy Sándor jött, megverte a perzsákat ott még Kis-Ázsia környékén egy-két csatába, és már akkor nekiállt az egész perzsa birodalom recsegni, ropogni. És amikor megverte a perzsákat Mezopotámiában is, már a birodalom szívébe, már Egyiptomból érkezve, akkor utána az egész nagy keleti ázsiai része a birodalomnak, az így paf, széthullott, és a helyi
kormányzók, a satrapák, azok mindegyik helybe neki állt a saját függetlenségén dolgozni. Csak aztán megjöttek oda is mindenhova a görögök, és akkor mondták neki, hogy nem leszel független, szépen jössz ide hozzánk. De hogy egy birodalom kap És egy utána Nagy Sándor birodalma ugyanazzal a ugyanúgy lendülettel darabokra hullott szét is utána. esett a Tehát a nagy picsába. birodalmak igazából sose vereséget szenvednek valaki mástól, vagy döntő vereséget, hanem igazából túlfújódnak, mikor nem bírja már a központ, kapnak egy kis lökést valahonnan kívül, és akkor az egész így szétpottyan darabjaira. Aha. És Amerikában szerintem egyébként, ahogy én nézem a Trumpi, és ez a Trumpi Amerika, nem a Bideni, a Bideni pont ezt nem fogta föl, mert az még fújta volna tovább, az ilyen szempontból nem tudta, Persze. hol a határ. A Trumpi Amerika azt szerintem felfogta, hogy egy birodalmat nem érdemes túlfújni, hanem inkább akkor vissza kell venni, mert akkor viszont meg lehet őrizni sokkal hosszabb távon. És egy picit leengednek a Persze. lufiból, picit leengednek Amerikába a lufiból, hogy ez látszik minden a Tehát olyan, külpolitikájukban, helyeken is ott voltak már, ahol ahol semmi semmi keresni értelme, csak valójuk pénzt nincs. égettek bele. Hát meg arról is volt szó, hogy végül is a kínaiak is, hogy a Malakka szorosba, meg hogy az Ádeni szorosba Igen. is, hogy az amerikaiak miért tartsák fönt a rendet, azért, hogy a kínaiak tudjanak rajta kereskedni. Ha csak önmagának Hát Kína most annyira kell. ennyi. Tehát most hogy mi a francot csináljon ott az Afrika szarvánál Amerika? Igen, menjen oda. Kurvára Kína, nem megy arra egyetlen egy útvonala se, mi a francnak? igen, menjen oda Ott van szépen a neki a Panama kínai, csatorna, teljesen jó, azt kész. A szarvához meg menjen a Megvigyék. kínai hajó, azt lője le az a hülye Aha, kalózokat. Ne Amerikának csinálja, ja. kelljen. Kínlódjon vele ő. És akkor ezt látta be a Trump, és ezért húzta vissza magát, és ezért, hogy most neki az, hogy most ott kínlódjon az arabokkal az olaj miatt. Fogta, azt megszállta Venezuelát. Ja. De az, hogy Amerika És van olajam! igen, de az, hogy Amerika ebből a világcsendőre szerepkörül meddig engedi vissza a dolgot, és a Luffy pedig engedi le, az meg a saját döntése. Tehát Persze. megvan ebben a helyzeti előnyben, hogy ő maga dönti el, hogy meddig vesz vissza. Aha. Úgyhogy amúgy Ja, nincsenek rossz helyzetben. Ehhez csak annyi ész kell, hogy belássák, hogy valameddig viszont vissza kell engedni. muszáj, És ennyi. muszáj. De egyébként ezt a birodalmak nem szokták belátni általában. Tehát amúgy Amerika Nem, és előtt ilyen hát szempontból pont általappal. ezért buknak bele. Tehát a Trumpék Mert hogy nem. Tehát a Trumpék így agy szempontjából is sokkal előrébb járnak, mint az előző adminisztráció, mert ők ezt belátták. És hoztak egy új doktrinát. Úgyhogy ez egy figyelemrevétő Igen, dolog ilyen szempontból. Tehát Amerika éppen paradigmát vált, és akkor itt megint vissza, amiről beszélgetünk, ez a zöld korridor, ez ennek a paradigmaváltásnak az eredménye, amiről itt igen. dumálunk. És ugye Csehországnál tartottunk, hogy Csehországot majd a félelme dobja át valamelyik ellenkező oldalra, hogy melyikre azt meglátjuk. Kitől fél jobban? Némettől vagy Amerikától? Ezen fog múlni. És viszont Csehországnál sokkal egyértelműbb helyzetben van Szlovákia. Tehát ha valamiben benne van Lengyelország, Magyarország és Hát de Ausztria, ők más is. Tehát ők más persze, mások, mint a tehát csehek. nekik egyébként nincs, érdekes, hogy a szlovák az nem annyira gyáva, mint a cseh, távolról se. Tehát a csehek azok kirívóan gyávák így minden ilyen történelmi konfliktusba. Szlovákokra ezt nem mondanám egyébként, sőt a szlovákok nagyon el vannak bizakodva a 20. századi gyakorlatilag valószínűtlen és érdemtelen sikereiktől a nemzetállam Ja, igen. építésbe. De a lényeg az, hogyha valami benne van Magyarország, Ausztria és Lengyelország, akkor abban, ha még Csehország nincs is benne, Szlovákiának akkor is rohadt nehéz kimaradni belőle. De ha még Csehország is benne van, Hát akkor igen. végképp nincs több kérdés. És megint csak nézzünk a térképre, mert a földrajz az dönt végül a dolgokról. Persze, mindenképpen. Úgyhogy ennek a köztes csehszlovák hézagnak a sorsa, az vagy Csehországos túl, vagy Csehország nélkül, de egyértelműen a koridorhoz Hát kapcsolódik, itt mert kb. Nincs igazából, más tehát hogyha választás. A Szlovákia megvan, akkor igazából most Csehországnak a szerepe azonnantól kezdve részletkérdés. Egyszerűbb, ha ő is benne van. Persze, tehát jó felfogott érdeke, Igen. hogyha nem a németek mellé áll. Ez mindenkinek a jó felfogott érdeke lenne amúgy. Igen, ezt elmondhatnák a franciákról is, csak hát valamiért ők se érzik azt, hogy hülye gyerek, ez De nem biztos, hogy őket meg jól óra lefalazták. tettél. Őket meg lefalazzák az olaszokkal. Hát igen, valószínűleg ezért falazzák őket le az olaszokkal, mert hogy az utóbbi időben nagyon a franciákba se lehet megbízni. Igen. Jó, soha nem lehetett megbízni bennük, de úgy alapvetően tehát ö,
Hát nem tudom, ők mindig ez volt, hogyha valami probléma volt, akkor kirobbantottak egy forradalmat, és akkor lett belőle még nagyobb probléma. Igen. Ez a, Ez a francia modell. ez a francia probléma megoldás. Igen. Tehát most lehetne olyan verzió, hogy nem Olaszország, de azért a koridort építesz, akkor azért inkább teszel bele egy olasz bástyát, mint egy horvátot. Hát Olaszország lényegesen erősebb, Úgyhogy egyértelmű. itt meg ennyi. És És ugye itt itt mindig mindenféleképpen fontos, az kell, hogy itt mindig fontos, hogy az egész egyébként Amerikából nézzünk, amerikai látószögből, persze, mert ezt az persze. egészet úgy érdemes vizsgálni. Tehát amerikai Igen, látószögből tehát az a lényeg, hogy Oroszországot és Németországot ketté válasszuk, és ez meg Igen. így a De legegyszerűbb. amerikai látószögből Olaszország valami, Horvátország meg semmi. Ha Jó, Washingtonból hát nézzük. persze. Úgyhogy azért néz ki így a koridor. Úgyhogy szóval ezek a hézagos kérdések benne, amik valamilyen módon meg fognak oldódni, de azért beszíneztem őket ilyen kék-zöldre. Én azért inkább gyanítom a zöldet mindegyikük esetében, de mondom, itt lehetnek az pici eltérések. Csehek esetében is, lehet, hogy a horvátokban is újra fölbúzog a nagy jugoszláv testvériség, és elmennek a szerbekkel közös államba. Nincs kizárva. Semmi sincs kizárva. Én Ott, már ott nem bármi mondom előfordulhat. semmire. Tehát én már semmire nem mondom azt, hogy Ugyanakkor azt meg nehezen hiszem el, hogy a szlovének, akik ugye az osztrákok tótjai, tehát hogy ahova az osztrák megy, oda a uh-huh. szlovén nem menne, azt nehezen képzelem el. Hát igen, az mondjuk úgy Pont igaz. ugyan ilyen kis Hát, körönvágó ollóval, milliméterre vágott pázsit van minden szlovén ház előtt, mint Ausztriában is, úgyhogy azok egybe tartoznak. Na, és akkor nézzük a dolgot tovább, hogy mi lesz a többiekkel. Mert ugye itt hát igen. volt ugye a második térképünk, A dél megvan. volt ugye a második térképünk, hogy egy milyen fölállás mellett lenne értelme egy ilyen koridornak, ahol van ugye az orosz blokk keleten, és van egy ilyen nyugati német, francia, Benelux, brit blokk nyugaton. De hát most a NATO Uh-huh. tagja egész Skandinávia is, Baltikumot beleértve, meg az egész Balkán is. Tegnap óta. És akkor innen megyünk tovább, hogy ezekkel mi lesz. Ugye az első kérdés az a Baltikum. Itt a hatos térképünknél vagyunk. Uh-huh. Hát ez egy jó nagy kérdés, szép költői kérdés, majd az oroszok megválaszolják szerintem. Uh, igen. Tehát én ott kevésbé látom azt, hogy ezt a Baltikumba döntenék el. Bár azért Tehát még szerintem meggondolandó, még Amerikában sem. azért Tehát én ott nem. van Észtországban első orosz ölőkaja. Azért, ha ő ott elkezd komolyan uralkodni, akkor még Putyin maradék helye még bajba lesz. Tehát nem tudom, tehát ez igazából rohadtul nem vágom, hogy az a nő az mire ennyire optimista. Tehát, Hát igen. tehát én nekem ez nincsen meg. Tehát, hogy tehát ez most ez a legutóbbi agymenés, amikor itt kitalálták, hogy a hitelt majd úgy fogjuk visszafizetni, hogy mi ez? Jóvátételre kötelezzük az oroszokat. Tehát, Istenem, tehát ezt most ki Na, gondolta komolyan? és akkor még ne felejtsük el, hogy ez a Baltikum, amit Igen, egyébként a térképen így besárgítva, így együtt már nem annyira pici terület egyébként ez. Nyilván itt a de nem is olyan nagy. vetület torzít, de nem annyira pici, de ha összeadjuk a lakosságukat, ez a három ország együtt 6 egy millió. 6 millió pontos, egy kicsivel több, mint Szlovákia. A három Ennyi. együtt. Egy kicsivel több, mint Szlovákia, illetve egy kicsivel több, mint mondjuk Finnország. Uh-huh. Tehát ez nem tényező. Nem, És az a nem. helyzet, hogy egyébként ez a balti államok szempontjából egy kurva szar hír, én ezt elismerem, mert azért a balti államokat az oroszok Szovjetunió képébe azért szopatták rendesen, tehát őnek is Persze. kijutott a jóból, én nem irigylem őket, meg egyébként el se vitatnám a történelmi igazságukat, csak a történelem arról szól, hogy ki nem felel az De igazságot. ez, igen, igen. Ez a Tehát probléma ezt vele. akartam én is mondani, hogy ott igazából, hogy most kinek milyen problémái vannak vagy voltak a történelemben, az most erről napokat tudnánk mi is, csak mi sztorizni, Abszolút. hogy Szóval simán benne van a milyen szarul pakliba, kibaszott velünk a történelem, és nagyjából kit érdekel. és aztán 15 évvel később megint. Aha,
Tehát van egy ennyi. pár ilyenünk, szóval simán benne van a pakliba, hogy ez a Baltikum, ez a sárga, ez majd esetleg bepirosodik, és mind a három kap egy ilyen igazam volt kártyát a Mhm. történelemtől. Úgyhogy Igen. a Baltikumot is De semmi szar volt jóval nem merném nektek most. kecsegtetni. És akkor megint csak nézzünk a térképre. Az a helyzet, hogy ezt a Baltikumot egy ilyen térképen rohadt nehéz az orosz blokktól megóvni. Igen. Az addig lehetséges, amíg az orosz blokk gyenge, és amíg van egy olyan komoly szándék valami erős részről, hogy a Baltikumot elfből megőrizze az oroszoktól. Amikor De erre, miért? mert van egy ilyen, mert az orosz kell mondjuk elfalaszni például, az egy Azt indok én lehet értem, erre. csak hogy jó, csak most például ez olyan dolog, most ha belegondolsz, most megnézed azt a részt, hogy most felépítünk egy falat, aminek a háta a tenger. Tehát, tehát ezt így nem nagyon érzem azt, hogy ez a Igen, óriási stabilitás. hát ez a lényeg ennek az egész koridornak, hogy most Uh-huh. ezt a végén akartam behozni, de ha ránézel erre a térképre, itt most már be vannak ugye sávozva lehetséges további tagok is, tehát ezen a Aha. térképen Amerika így mi a francért fizetné mondjuk mi a francnak költene egy centet mondjuk Portugália vagy Spanyolország NATO tagságára? Mi értelme van annak? Mi értelme van ezen a térképen akár Svédország NATO tagságának? Mi értelme van Görögország, Macedónia és Montenegró NATO tagságának, vagy Bulgáriáénak? Kurvára semmi. Uh-huh. És Amerika mindig mindenkivel veszekszik, hogy költsétek már el legalább a GDP-tek 1%-át a hadseregre. Aztán, amikor ez nagy nehezen, nyögvenyelősen meglett egy pár éve, akkor most már költsétek erre a 2%-át. És mindig mindenki húzza a száját, hogy hát inkább kéne a pénz oktatás, egészségügyre, ennyi nem jut a hadseregre, meg ilyesmi. Aztán már persze minden hülye elkezdett fegyverkezni az ukrajnai háború miatt, de addig mindig ment ez a nyavajgás, hogy az túl sok. És Amerika ezen vesződik ezekkel az országokkal igazából a NATO csatlakozásuk óta, hogy tegyétek bele azt a kibaszott pénzt a hadseregetekbe, meg a NATO-ba ezen keresztül, ne csak mi csináljuk, hanem ti is. Mert mindegyiknek az van, hogy mert mi is Amerika majd megvéd. ez igen. Tehát ez mindig ez volt a felszólítás, hogy majd Amerika megvéd minket, mi a fasznak fejlett. A Magyarországon is ezért volt én Persze, pont a hadsereg reform, a szocialista hadsereg reform alatt voltam katona. hagyjunk el Tehát mindent a picsába. első kézből tudom, hogy mi történt akkor, és pont ez volt akkor is a felkiáltás, hogy hát mi a fasznak költenénk a hadseregre, hogyha valami probléma van, úgyis majd ide jönnek az amerikaiak, azt majd ők lebulizzák, vagy ízét, hogy megvédenek minket. Mert, hát most őszintén, Johnnyt, izéból, Michigan külsőből ide tudod küldeni majd azért, hogy hogy hát elmenj el Szatmárcsekére majd ott pofoszkodni a románok meg a magyarok helyett. Miért is? Tehát Igen, érted? igen. De az amerikai Tehát ez most szempontból is ugyanolyan, érdektelen. persze, de ez Sőt, a legdurvább, ugyanolyan dolog, hogy amikor azt mondanád, hogy én most mi a faszért mennék ki Záporjóska alsóra, az oroszok meg az ukránok közé harcolni. így van. Ugyanígy az amerikaiak ugyanígy vannak ezzel. Tehát ez csak, ez megint a mi fasságunk, meg a mai elképzelésünk, hogy ezt csak mi nem csináljuk meg. Nem, ezt más se csinálja Persze, meg. ezzel mindenki De ez neki kumantott. ugyanúgy nem érdeke, mint ahogy neked nem. Igen. De ha ránézel a Mondom, térképre, mi akkor mit keresnék én ott? Miért ő mit keresne itt? De ha ránézel a térképre, akkor nem csak Portugália, vagy Görögország, vagy Svédország fölösleges ebbe a rendszerbe, de még Nagy-Britannia is. Hát úgy nagyjából, ja. És miután kiderült, hogy Nagy-Britannia képes Grönlandra 15 katonát küldeni, ezzel azt is visszagazolta, hogy miért fölösleges ebbe a Ne, történetbe. egyet. Ja, igen, ők csak a tisztet küldték. Vipera Vipera Viper a hadnagyot. századost, igen. Százados, nem tudom. Szóval, Viper a tehát százados. ilyen hülyeségekkel még ráerősít az amerikai doktrinára, hogy tényleg semmi értelme benne lennie a NATO, Persze. mert nem mennek vele semmire. Igazából lehet, hogy nélküle többen lennének. Hát igen. És egész Európa ezt Tehát, igazolja és vissza akkor Amerika felé. végül is ez volt a lényeg, hogy ez is az, hogy most akkor ürítsük ki a picsába a Németországot is, mert most mi a fasznak tartsunk ott fönt igazából katonai rendészetet, hogy felügyeljük azt, hogy ezek ne csináljanak semmi Mikor ökörséget. úgyse vihetjük el Mert most felakasztani őket a tornaterembe. ennyi. Tehát most igazából a maga az amerikai hadseregnek ennyi az németországi jelentősége, hogy féken tartsa a németeket. De már nem lehet.
Hát de nem lehet, mert teljesen elvesztették az önkontrollt, és innentől kezdve ez meg már totális pénzkidobás, mert most akkor rohadjatok meg, akkor semmi, akkor Na, nem de akkor csináljuk. menjünk tovább, mert közben itt már igen sok időt elpofáztunk. Tehát a Baltikumot semmi Ja, jóval nem tudjuk kecsegtetni szerintem, hát az És az, hogy a esélytelen. Baltikummal mi lesz, az legjobb esetben valamilyen orosz-amerikai és orosz-balti párbeszéd és kompromisszum kérdése lehet. De ezt, Az meg erő, de tudod, ezt, hogy milyen párbeszéd lesz. de ezt erőpozícióval a Baltikum nem fogja tudni megoldani, ez a helyzet. Persze. És akkor itt a következő rögtön a Baltikumot kitágítjuk a friss NATO tagállamokkal, tehát Svédország és Finnország. Igen. Nagyjából ugyanazt a sorsot jósolom nekik is. Nem ugyanaz azért, mert azért Nem? svédek azért messzebb vannak Oroszországtól, az egy külön történet. A finneké az már egy kicsit húzósabb, az inkább hasonlít a Baltikumra, de szerintem ez pont az a hely, ahol egyébként az oroszokkal tehát meg lehet azt a orosz-finn határt húzni, úgyhogy ott maradjon, csak ahhoz nem folyton baszakodni kell, hanem inkább a békét keresni. Az a módja a dolognak. Én ezt Ö, gondolom. ott igazából ott is egy orosz-finn párbeszédre van szükség, csak a finnek szerintem jobban meg tudnának egyezni az oroszokkal, mint a baltiak. Tehát ott a baltiak Több esély van rá. Igen. nem tudnak Meg, erőből, meg de amúgy nem is volt az, is hogy ilyen, erőből, hanem észérvekkel. de amúgy volt Tehát is ilyen, tehát azért Finnország az persze, hát egész a finnek hidegháborúban mindig úgy is jóba voltak egyensúlyozott. az oroszokkal. Tehát Finnország az egész Kiegyensúly. hidegháborúban egyensúlyozott a keleti-nyugati vonal Teljesen mentén. jól el Nyugatias voltak. ország volt és gazdag, meg jólét, de azért ott mindig érződött az orosznak úgy a tesztszaga Finnországba. Ö, tehát a Finnország, mikor csatlakozott a EFTA-hoz, Uh-huh. akkor társult tagként, akkor bejelentették, hogy ugyanazok a ö, lehetőségeket kell biztosítani, vagy fogják biztosítani az EFTA tagok számára, mint a Szovjetunió Uh-huh. számára. Tehát ők abszolút megmaradtak középen, tehát ők se ide, se oda nem, nagyjából ilyen Jugoszlávia szinten De voltak, basszus, ez a csak ők reálpolitika. nyugatiasak voltak, a jugoszlávok meg ilyen Keletiesek. kommunisták. De ez a reálpolitika, hogyha van egy kurva nagy Persze, erős szomszédod, akivel amúgy nem szimpatizálsz, és nem akarsz ja. benyelődni általa, de ott van tényként, és nem tudsz vele mit csinálni, mert ott van, akkor így megpróbálsz úgy viselkedni, hogy így valahogy a dolog így átmenjen. Tehát bemész egy kocsmába, és ott Mhm. van egy ilyen 2 méteres, 120 kilós kettesztek egy állat, akkor nem mész oda vele baszakodni, hogy mi van faszikám, hanem próbálsz vele jóba lenni. És akkor nem fog baj Hát érni. persze. Hát ennyi. Tehát Tehát a finnek erre a ez amikor, reálpolitikára de ez képesek de voltak. Magyarországnak is ez az érdeke, mert mit mondják, hogy miért nem csináljuk ezt, hogy miért nem csapunk oda az asztalra, meg izét. Ember, miről beszélsz? Tehát tudd már, hol a helyed. Tehát nekünk egyetlen egy lehetőségünk van, helyezkedni. Igen. Semmi más. És nem Tehát összeveszni fölöslegesen túlerős nem tudunk szereplőkkel. befolyásolni, nem vagyunk világpolitikai tényezők, nem tudunk odahatni egyik vagy másik világpolitikai szereplőre. Hát, de Tehát az azért ne, ebben lehet ahhoz mi, próbálkozni. oké, de utána hamar a fasznak a rossz végére kerülsz. Igen, tehát két fontos szabály. Egyik, hogy megpróbálni erős befolyásos szereplőkkel barátkozni, másrészt meg Aha, megpróbálni erős befolyásos szereplőkkel nem összeveszni, és verekedésre pontosan. bonyolódni. Tehát Ez igazából a az kettő erős fő szabály befolyásos van. szereplő az jó lenne, hogyha a barátod lenne. Mert ellenségként lehet, hogy egy kicsit több kárt csinál, mint hasznot. Igen. Tehát lehetleg barát, de semmiképpen se ellenség. Hát ennyi. Vagy legalábbis egy ilyen semleges üzéba, és akkor úgy De most egyébként a békén hagy már jól jársz. pont ebből a szempontból mi nem állunk rosszul. Hát nem, hát. És a El, finneknek is valami ilyesmi kéne, de ők meg hát nekik elment ők az nem áll eszük. távol ez, hogy igen, ezt most hallottam, hogy Svédekkel a együtt. finnek azok nagyon begőzöltek, és nagyon elmentek ebbe az orosz ellenes dologba. Lehet, hogy a Kaja Kallas hatására, mert hogy az is ilyen izét, Gondolod, megértik az és észt nyelvet a finnek? rokon népek, aztán lehet, hogy ők is ezért gondolják azt, hogy ők erősek, itt 3 millióan, tudod, ezt akkor Mhm. neki megyünk az oroszoknak, mert hogy a 8 millió zsidó is lenyomta a 100 millió arabot annak idején,
És akkor azt hiszik, hogy nekik is van valami esélyük, de hát ahhoz kéne 8 millió zsidó, és akkor lenne esélyük. Viszont ugye Finnországnak nincsen 8 millió zsidója. Hát nincs. Úgyhogy itt valami hibát, és az oroszok se arabok, tegyük hozzá, úgyhogy azért ebből a történetből ilyen értelemben Igen. valami hibázik. Szóval, Hát nem teljes a képlet, maradjunk annyiban. tehát ugye a Baltikumhoz hozzászínezve a sárgával a Skandinávia vonatkozó részét is. Én nem tudom, hogy az oroszokkal egyébként mennyire lehet értelmes és higgadt párbeszédet folytatni, de azt gondolom, hogy meg kéne próbálni. Szlávok. Igen, szóval ott azért vannak ez a bolsója emócie, azért ki tudnak jönni, tehát én nem mondom, hogy Igen, tehát ez egy ilyen oximoron, hogy értelmes beszélgetés szlávokkal. én nem mondom, nem mondom, hogy egyszerű, de nem igazán látok más lehetőséget, hogy meg kéne próbálni. Tehát az Hát a, igen. tehát az a én most megy, hogy itt a oroszölő kaja veri a mellét, meg itt a finnek és a svédek itt begőzölve az orosz vért követelnek, és beléptek a NATO-ba Na, ennek van a gyorsítva. legkevesebb értelme. Igen, sőt, te érted, hogy beleöltek ennyi energiát abba, hogy meggyőzzék a magyar országgyűlést is. Tehát Orbán gyorsan meggyőzték, de azért az országgyűlés nem volt egyszerű. És hogy őket Igen, is ott, itt, ott az, tehát ő is csak azért ellenkezett, mert hát ott van a parlament. Tehát így van, nem nem tudta keresztül mindenható. verni. Szóval, Persze. hogy ez ennyire fontos volt itt ez a keménykedés a svéd-finn kettősnek. Az a baj, megint amiről előbb beszélgettük, hogy Európa abban szocializálódott most már gyakorlatilag 80 év, hogy majd Amerika vigyáz ránk. És itt Mhm. mindenki marad bátran keménykedik, meg az oroszokra kurva anyáz, mert az van a hátukban, azt érzik ott, hogy hát Amerika majd vigyáz ránk. De mi van, ha nem? Hát meg eddig tehát eddig Nyugat-Európa azért a történelem naposabbik oldalán volt. Hát bőven. És pont ebbe hűlt bele. Igen, És ezért van most már az, hogy ők teljesen elhitték saját magukat, saját maguk hatása alá kerültek, és ezért van az, hogy most változott a széljárás, és ezzel ők nem tudnak mit kezdeni. Tehát ők, igen. ők nem vágják, hogy most ebben a szituációban, hogy most Mit kéne ebből csinálni? hogy tudunk jól kijönni. Mert Igen, lehet, hogy hát most a svédek meg a finnek úgy gondolták, hogy ez ilyen pillanatnyi jó ötlet, hogy most akkor csatlakozunk a NATO-hoz, és akkor biztonságban leszünk. De hát ez közelről sincs így. Tehát nem érzem azt, hogy ők olyan marha nagy biztonságban lennének a NATO-ban. hát igen. Na ide passzol ez a mém, amit itt most meg is tudunk mutatni. Tehát, hogy így Nyugat-Európa itt találkozik azzal, hogy igazából nincsen jó kijárata egy helyzetnek, és mindenhogyan szívni fog. Úgyhogy itt nyugodtan Igen. forduljanak bátran a magyar történelmi bölcsességhez, mi meg küldjük ezt a mémet nekik szeretettel. Hát persze. Tehát mi azért tudjuk, hogy milyen az élet kevésbé napos oldalán lézengeni. Meg Tehát azt, mikor csak kettő sötétség hogy elsőz egymással, igen. rajtunk Hát meg az, keresztül. hogy milyen a két rossz közé bekerülni. Tehát Úgyhogy ütköző államnak lenni. Milyen, Úgyhogy milyen az a szar helyzet, az? hogy a Baltikummal szemben egy sokkal őszintébb együttérzést tudok garantálni, mint Nyugat-Európával szemben. Uh-huh. Szóval a Baltikumot egyébként valahol tényleg őszintén sajnálom, kurva szar nekik itt ebbe a orosz közelségbe, de hát De ez a földrajz. ez a földrajzi valóság, ezzel nem lehet Ez mit a kezdeni. földrajz. Ugyanakkor arra azért kíváncsi lennék, hogy a finnek és főleg a svédek, mikor itt keménykednek az oroszokkal, hogy megyünk a NATO-ba és megbasszuk az oroszokat, nincs itt kimélet. Mikor Uh-huh. így a svéd majd így hátranéz, és Amerika nem áll ott, na akkor, Lehet, akkor mi lesz a de keménykedéssel? lehet, hogy tehát a finneknél azért szabadultak el ennyire az indulatok? Mert hogy mondom, ezt beszéltük, és tényleg kapom a visszajelzéseket, hogy Finnországban tényleg nagyon elszabadult a pokol, és ők már egy az egybe tolják ezt az orosz izét, hogy ők ennyire elhiszik, hogy Amerika ott van mögöttük. Bicskával akarnak orosz Akkor vért kurva venni? szarul járnak, tehát én azért arra nem tennék olyan nagy Igen. izét. Tehát most fogták és mindent fölraktak a pirosra? Igen, Amerika Hát azért egyébként, tehát ugye most amerikai doktrináról beszélgetünk, tehát Amerika, hogyha akarja, akkor nyugodtan tovább színezheti ezt a koridorját Finnország felé, meg a Baltikum felé is zölddel, de szerintem nem fogja. nem, mert annak meg már nincs értelme. Tehát az megint ez a túlfújt lufi,
amit Igen. mondtál is. Hogy, hogy Hadd legyek egy megvan, kicsit, megvan az, tehát tőlem, neki tehát ő nem saját magát akarja elválasztani az igen, oroszoktól, hanem a németeket. igen. És akkor most így És ahhoz meg nem kell neki Svédország, meg és így Finnország. tőlem szokatlan módon, hadd legyek egy picit érzéketlen, Amerikából Igen. nézve, ki nem szarja le Skandináviát? Igen. És az Megint a csak, baj, hogy és itt nem népekről, meg nem érzésekről, hanem térképekről beszélgetünk. Tehát nézd rá a térképre, igen. Washingtonból nézve, ki nem szarja le Skandináviát. És ez nem jó hír se a svédeknek, se a finneknek, ha meg vannak De borulva. hát ez meg már legyen az ő Ez az problémájuk. ő Tehát problémájuk, ez, úgyhogy akkor mi itt is hagyjuk őket az ő ők ugyanúgy nem problémájukkal. foglalkoztak a mi problémánkkal, mi se foglalkozunk az övékkel. Úgyhogy Na, és akkor mi akkor még tovább van is valami, lépünk az ő amit... problémájukról a következő problémára. És ugye itt most már Ez már volt szó Dél-Európa. volt szó, ugye hát Magyarország az része ennek a tervezett koridornak, volt szó már Szlovákiáról, ugye a minket érdeklő helyek közül, volt szó Horvátországról, és akkor most itt szó lesz Romániáról is a minket érdeklő helyek közül. Gondolom mindenki érti, hogy mit kell érteni. Szóval van még ez a dél-keleti sarka itt az európai NATO-nak, ami, hogyha Szlovénia és Horvátország egy ilyen az új felállásban egy nehezen értelmezhető hézag, ez meg egy nehezen értelmezhető komplett szeglet, ami nyilván csak egy Hát ez egy pénzéget. ilyen Ami egy pénzéget. ö, Tehát kiszögellés, az a helyzet, hogy nem? igen, és egy ilyen koridor mögött NATO tagként megint csak mondom, nem is, hogy nehezen, hanem nem Törökországot ezt értelmezhető. nem... Igen, Törökországot azért annyira nem mondanám ennek, mert ott ahogy beszéltünk is róla, hogy azért Törökország azért De pont az a önjáró. lényeg. Pont az a lényeg, hogy azért Igen. Törökország a szírháború, az mikor tört ki 2015-ben? Az Valahogy arab úgy. tavasz, mit tudom én. Szóval Valahogy úgy, azért a ja. szír háborúba, meg az iraki, ez az iszlám államos, hát igazából Irak-Szíria az egy hadszintér Aha, volt, tehát az iszlám államos háborúba azért Törökország megmutatta, hogy ő egy önálló alanyi jogon is tényező a környéken. igen. Tehát most Hát Törökország egy erős középhatalom. ugye Törökország Amerikával NATO szövetséges, de azért az elmúlt 10 évben Törökország a közel-keleten nem NATO tagként, hanem Törökországként viselkedett Uh-huh. és szólt bele a dolgok menetébe. És a törökök egyébként az oroszokkal milyeneket tárgyalgattak, egyezkedtek, ott repülőgép is volt, ha jól emlékszem, ugye kettőjük Persze, között. Tehát persze. Törökország az elmúlt Hát tíz meg évben, ott egy az egybe Szíriában ott szemben állnak. ott, A igen, törökök meg az oroszok. igen. Szóval most, de hogy Törökország ezt maga Törökországként csinálja. Persze, de nem És NATO-ként. ezekben a bulikban Törökországnak soha nem volt a NATO hivatkozási alap, amikor ezeket a bulikat csinálta. Nem, Ő ott nem. építi a maga zónáját a közel-keleten. Uh-huh. Megpróbálja persze a kurdokat féken tartani. De az az ő maga Ja. története. Szóval Törökország, oké, hogy NATO tag, de Törökország önállóként viselkedik, és akkor ott van a másik még ilyen régebbi NATO tag, Görögország, aki meg alapból, Hát az... mivel a törökökkel gyűlölik egymást, történelmi alapon, itt most hadd ne tegyünk igazságot benne, bár van dolog, erről is nyilván van véleményünk, de ez most nem tartozik ide. Szóval amikor Törökország erős és fegyverkezik, akkor Görögország is fegyverkezni fog, ez meg axióma. Tehát ők ezt oldják Hát de ez egymás. úgy, őket, hát igen, meg hát őket egy katonai tömbbe be zsuppolni, hát ez elég Ez kb. érdekes. A magyar-román mostani szövetséghez hasonlítható. Hát igen, meg mondjuk most az lesz még érdekes mondjuk, hogy a szerbeket bevennék Albánia mellé, tehát most így Igen. tök jó. Szóval Ezek is ilyen híresen nagy barátságok. ezt a dolgot ott a görög meg a török, ezt mindenféle NATO-tól függetlenül mindenkor oldani fogja egymás közt valahogyan. Uh-huh. Ez az ő bulijuk. De hát azért mondjuk arra kíváncsi lennék tényleg, tehát egy ilyen NATO had mozdulat keretében, hogy a görög és a török vált vetve Igen. mennek harcba egy harmadik Igen, ellen. és Tehát ez így... egymás hátát testvérként őrzik az ellenségtől. Aha, igen. Tehát ez úgy minden esély megvan rá. Ja, Na nem. szóval, és ugye ők itt ennek a nagy része ennek a dél-keleti csücsöknek, vagy kiszögellésnek, és akkor van a többi ország. Hát azok ilyen sallangok. Te ugye, Na, az már tényleg sallang, meg tehát ez kiszögellés. a Macedónia, Albánia, Montenegró, ez na, hát igen. Hát úgy Bul nagyjából akkora értelme van, mint Izlandnak.
körülbelül. Mármint katonai Ne, szempontból, egyébként Izlandon Izlandnak van stratégiai stratégiai fekvése, igen, szempontból ezeknek nincs. ennyi, de például katonája nincs, tehát ott az egyetlen egyenruhások a postások, Igen. tehát Izlandon, Mivel tehát nincsen még vasút. nincs. De csak ezért a postások. Na, és Igen, akkor igazából itt Bulgária is egy olyan dolog, hogy oké, ott van, mert tehát be kellett venni, mert ott van, de amúgy így minek? hát Tehát annak sincs sőt, sok tök értelme. értelme És nincs. ugye ott van akkor a mi kedvenc, drága, látos, fantasztikus, imádott Romániánk, akit az amerikaiak egy Lengyelországhoz hasonló orosz féken tartó bástyának szántak, csak ezek ellopták a bástyának az alapköveit is gyakorlatilag. Hát igen, Ugye azért nehéz szabadulni a régió úton álló berögződésektől, úgyhogy emberek és nem tudom, ez népek, egy ilyen tehát ez a román népléleknek a feleje. tehát az van, hogy Tehát ezt szokták, az a baj, hogy ezt ők is tudják magukról. Tehát persze, amikor megvolt a konstancai benzinlopás, vagy üzemanyaglopás, és akkor a román honvédelmi miniszter áll ki, és mondja azt, hogy hát gyerekek, mi ilyenek vagyunk sajnos. Tehát, adottság. ja, tehát basszus, tehát nem az, hogy hogy most eljárást indítunk meg. Még kiáll a hülye, bazd meg, és elmondja, hogy hát bocsi, de hát nálunk ezek így mennek. Tehát anyádat. Tehát, Tehát itt mindig beszélgettünk a térképek, hogy a földrajz az igazából áthághatatlan adottság. Hát az, hogy a román olyan, amilyen, az is egy ilyen áthághatatlan hát adottság. igen. Tehát ők azért tudnak alkotni. Na szóval, tehát Románia nagyjából szerintem eljátszotta ezt az amerikai bástya mi volt. Tehát Aha, ami egyébként egy baromi erős kiinduló pozíció volt, és megmondom őszintén, hát nyilván mi persze. nyilván nem örültünk ennek. Ez nekünk nem volt jó. Igen, és igazából Ukrajna is ezért volt ez, mert hogy igazából az eredeti terv, ez a lengyel-ukrán-román Uh-huh. vonal lett volna, mert Ami hogy három, Magyarországot kiesett, és ami akkor, három hogy a kellőképpen nagy Ukrajna. ország a védelemhez egyébként. Tehát nem csak, hogy Persze, jó helyen vannak, hanem nagyok is. és az úgy teljesen elvágta volna Oroszországot, tehát az úgy féken tudta volna tartani Oroszországot, tehát se Ukrajna, se Románia nem olyan néplélek szempontjából, hogy erre azért úgy baromira lehetne Hát támaszkodni. meg mostani állapotuk szempontjából se. Persze. Tehát Romániába a fölpumpált GDP-n meg a belső fogyasztáson kívül semmi nem néz ki jól, minden a csőd felé mutat. Úgyhogy A basszus, hát, ezt mi kivárjuk. de hát, de olyan dolgok vannak benne, hogy tehát amikor az kerül be a hírekbe, hogy ellopnak egy hidat, tehát, mert volt ilyen Romániában. Elloptak egy komplett hidat. Tehát, Elloptak egy hidat, és keressék akkor a még. azt mondják, hogy Magyarországon korrupció van. Na ne. És Tehát, Románia már lekörözött minket, tudod. ja, és ez a Románia előzött meg minket, ahol egy hidat ellopnak. Ne Hát idegesít. meg kell keresni a még telepen. A hidat. Aha, ja. Igen, tök Na, úgyhogy jó. ez még egy fontos dolog, hogy amit mondtál, ez a lengyel, román, ukrán bástya sor volt kiszemelve a korábbi amerikai külpolitika szempontjából az oroszok Igen, csak fékentartására. aztán tehát itt a fontossági sorrendek szerintem buktatták ezt az egész dolgot. Persze, tehát a néplélek, a népkarakter is fontos, meg aztán az egyéb külpolitikai elgondolások is nyilván ezt a dolgot Mhm, befolyásolják. De az egy fontos szempont, amit előbb mondtam, hogy mind a három ország nem csak, hogy ilyen szempontból jó helyen volt, de kellőképpen nagyok is hozzá. mhm. Tehát az van, hogy egy Meg ilyen, hát igazából az amerikaiak az oroszokat akarták elszigetelni, és utána rájöttek, hogy rohadtul nem, inkább szigeteljük el a németeket, jobban járunk. Tehát most ott tényleg a Balkán, az most ebből a szempontból ki a felejtős. francot érdekel. Tehát most Skandinávia az, 2. hogy a Balkán, igen, tehát most, hogy a Balkán vagy Skandinávia az Oroszországéje, az ki a francot érdekel. Egyébként nyilván nem Tehát lesz most az, tehát egyébként ezt meg az nem, persze, ember hogy ránéz nem. józanul, tehát Európában olyan etnikai, kulturális, meg történelmi sokféleség van, hogy itt nem lehet igazából pacifikálni külső hódítóként semmit. Nem. Tehát te, ha orosz vagy, és Nem. Oroszországban, nem tudom, valami jótevő tündér Oroszországot a világ legnagyobb hatalmává tennék katonailag,
akkor is orosz részről teljesen képtelen hülyeség lenne bevonulni Svédországba és elfoglalni Svédországot. De akár De Bulgáriát, meg minek? Görögországot, meg Jugoszláviát is, mert nem lehet pacifikálni Hát most egyszerűen. egyszer ezt már eljátszották. Bele is buktak. Tehát Igen, ezt tudja nagyon jól is, hogy a Putyin is igen, tudja nagyon jól, hogy az, hogy most megint a félvilágot uralja, ezért nem csinálja Trump sem. igen, Tehát ezt ugyanezt akarja, tehát a Szovjetunió példájából ezért van az, hogy a történelem ö, példáiból tanulni kell, nem igen. tehát a történelem fasságaiból tanulni kell, A nem sajátból, megismételni őket. sajátból, meg a másokéból is. És Persze, akinek van tehát egy a pici, és történelmet visszanézed, és frankon látszanak azok a dolgok, amik már egyszer nem sikerültek, valószínűleg megint nem fognak sikerülni. Tehát ugyanaz, amit állandóan a németeknek a fejére olvasunk, hogy megtámadják Oroszországot. Ne támad meg, eddig se sikerült. Egyszer se. Mi a fasznak próbálod meg? Nyolcadszorra is. Nem fog sikerülni. igen. És ugyanez van, hogy most az, hogy Románia a orosz befolyás alatt van, vagy nem, szerintem azt az amerikaiak pont leszarják. Hát innentől kezdve az, hogy Román Tehát, mindig, sőt, még szerintem az amerikaiak még örülnének is neki, hogyha Románia orosz befolyás alá kerülne, mert legalább akkor tőlük lopnak, nem az amerikaiaktól. hát viszont a román az úgy fél az orosz befolyás alá kerülést, mint a tűztől, és ez nem alaptalan, mert az oroszok Mert, rohadtul gyűlölik a románokat. Pont hát azért, mert persze. ahogy a román viselkedett az elmúlt 100 évben, Hát igazából sok jóra nem számíthatnak nem, az tehát oroszoktól. az Tehát elmúlt száz ha valaki évben tudja, hogy milyenek a románok, akkor az oroszok azok tudják, és azok meg biztos, mi. hogy nem fogják annyiban hagyni, hogy garázdálkodjanak. Igen. Tehát a román azért az elmúlt 100 évben egészen valószerűtlen sikert sikerre halmozott, az olyan magatartásával, amilyen volt, Az átállással. de azért közben mindenki kiismerte, hogy milyen. Persze. Tehát most már mindenkinek Hát megvan tudják a nagyon jó. vastag Hát véleménye. a román az elmúlt 100 évben 6-szor elárulta a szövetségeseit. Igen. És akkor mellé még ez a stuszpoint, hogy Hát tényleg egyetlen egy háborút nem fejezett be azon az oldalon, mint amelyiken elkezdte. És ezt tudja nagyon jó mindenki, és megint visszautalva arra, hogy a történelem fasságaiból tanulni kell. És igen. aki olvas történelmet, az tudja nagyon jó, hogyha a két dolog biztos egy világháborúba, az, hogy a lengyeleket elfoglalják, meg az, hogy a románok átállnak. Ennyi. Igen. Aztán kész. Van egy, Tehát, harmad, van egy harmadik biztos is. igen, A végén a német hát, hogy a veszít. németek fogják kirobbantani. Meg elveszíteni is. Hogy ja, a németek fogják kirobbantani és elveszíteni, igen. Igen, szóval a román csak arra alkalmas, hogy beugrazda ellenséget háta mögé aktuálisan, de minden másra Mhm. alkalmatlan. Szóval nyilván az sem véletlen, hogy a románok nincsenek benne ebbe a doktrinába a koridor részeként felsorolva, és egyébként, ha Igen, ránézel a koridor többi tagjára, nem lenne semmi értelme Romániának. nem. Tehát Nem, minek, nem, tehát nem. egy koridor, egy válaszfalat minek csinálna Mercedes jelalakúra? Hát igen. Meg hát ott most ott tényleg a Dél-Európát már kitől Úgyhogy a elválasztani. lényeg az, hogy Azért mondom, szerintem ott a balkáni részt ott egy az egybe elengedték az amerikaiak. szerintem is, Legalábbis a Trump. mert nincs értelme, ez ott megint csak a térképen látszik, hogy azon nincs értelme mit Mhm. erősködni ott, meg kapaszkodni érte, de akkor visszautalva arra, hogy a lengyel, a román, meg az ukrán is elég nagy, kellőképpen nagy államnak tűnt ahhoz, hogy az oroszokkal szembe használható bástya legyen, mert nem lehet egy bástyát fölépíteni egy Észtországra, egy Montenegróra vagy egy Nem, Macedóniára, nem, ahhoz egy nagyobb állam nem. kell. Na most, ha itt Magyarország része a koridornak, és ilyen bástya szerep van neki számva, akkor hát ilyen Ezt méretbeli kifogások hagyjuk lógva. fölmerülhetnek. Mit? Hagyjuk lógva szerintem. Szóval méretbeli Hogy ezt most... kifogások fölmerülhetnek, és ugyanakkor meg ugye Igen, ott van ez a problémás Románia, aki eljátszotta ezt a szerepét, szétlopta a bástya alapozását is, úgyhogy, és hát ha itt az okoskodásunk az valós irányba ment, hogy próbáltuk a logika mentén fölépíteni, akkor Amerika levette a kezét Romániáról, ránk meg ránk tette a Trump kormányzat alatt. Vagy legalábbis ilyen szándékai vannak, ha még nem történt meg. hát ennyi. És ez nekünk, És és ez nekünk lehet, ne hogy legyen jó hír. kétségünk. Valószínűleg igen, és ne legyen kétségünk afelől sem, hogyha, mivel Trumpnak ez már a második ciklusa, tehát valószínűleg, sőt, biztos, nem ő lesz a következő amerikai elnök, viszont ez az irányvonal, ez marad. Ez ki van tűzve. Tehát a Trumpot körülvevő nála egyébként ilyen 30 évvel fiatalabb
Sőt, akár 40 Mhm. évvel fiatalabb figurák, akik körülveszik őt, akár a DJ Vance, ugye az alelnöke, aki, hát a Trump lassan, vagy már 80 éves, el is múlt a Trump? Nem, még nem. 78 79. talán, vagy Nem, már nagyon ott van a ja, 80-nál, a Vance meg ilyen 42 valami, és tehát 40 évvel fiatalabb ennyi. majdnem. Ez nekik, tehát ezt ők fogják továbbvinni, ezt a doktrinát majd. Akár választást nyernek a Trump után, akár nem, lehet, hogy rögtön viszik tovább, lehet, hogy 4 évvel később, ez majd kiderül, de ez a dolog, ez ki van tűzve. Hát ez nagyon ki lett találva szerintem, ez olyan szintű, hogy ettől már nem fognak elszakadni. És ez igazából ez egy járható út, és hogyha szerintem marad ez az adminisztráció tovább, akkor egy idő után a demokratákat is ebbe az irányba fogja elterelni. Igen. És még egy Mondom, fontos, tehát ez látszik is, folyamatosan látszott is a régi Amerikákban is, hogy tényleg mindegy, hogy ki volt, demokrata volt, vagy republikánus volt az elnök, nagyjából Amerika külpolitikája igen, mindig ugyanazon a vágányon haladt. igen. És még egy fontos dolog, ami szerintem itt fölmerülhet, az egy olyan egyébként nem alaptalan aggály, hogy azért kettő háborúra hajlamos bolond közé beszorulva egy ilyen békéltető zónaként, az nem egy biztonságos helyzet. Ez egy Nem. tök jogos felvetés szerintem. Tehát például Cipruson a görög meg a török rész közötti zónába békefenntartóskodni, az nem egy életbiztosítás, mert rád lőhetnek bármelyik irányból. Aha. Mert bolondok mindig vannak ilyen hadviselő, puskás Jó, de emberek között. igazából most De nem várjál, de hadd mindegy, hogy fejezzem fel a gondolatmenetet. Tehát az a milyen lényeg, alapon, hogy milyen izéba vagy. hogy ez így Igen? rosszul hangzik, hogy egy ilyen elválasztó zóna a kettő bolond között. Ugyanakkor megint csak a földrajzi valóság, ebből nem lehet kilépni, hogy mindenképpen a kettő bolond között vagyunk, mert ez a földrajzi tény, Persze. és ha már Jó, mindenképpen a csak nem kettő mindegy, hogy bolond milyen között vagyunk, állapotban. akinek mind a kettőnek szokás rajtunk keresztül gyalogolni egymás felé, puskával a vállán, akkor így mindig a lehető legjobb verzió, hogy van egy harmadik fél, aki egyébként nem itt lakik a nyakunkon, hanem messzebb van, de ugyanakkor kurva erős, és ő beleadja a maga potenciált abba, hogy ez a Mhm. demilitarizált elválasztó, vagy inkább elválasztó zóna, ez meg is maradjon. Igen. Tehát ugyanazt kell csinálnunk, ami egyébként egy ilyen kb. Történelmi szerepkörünk így a földrajzból ránk osztva, csak amerikai segítséggel. Igen. Ezért mondom, hogy ezt mondtam én is, hogy az a nem mindegy, hogy most lehet, hogy most tehát ugyanúgy elválasztók lennénk akkor is, Csak csak segítség így most nélkül. erősen meg vagyunk támogatva. Igen. Ezáltal így igazából nagyobb biztonságban vagyunk, mint hogyha csak így csupasz cseggel ott lennénk a két idióta között. Igen. Ami egyébként is Már pedig megvan, nincs tehát más így is úgy is. választásunk, mind a kettő Ennyi, idióta tehát közt így lenni. alapból ott vagyunk a két idióta között, de ezzel így, hogyha egy kicsit meg vagyunk támogatva, amerikai részről, azért úgy egy kicsit könnyebben át tudjuk vészelni ezt a nehéz időszakot. És igazából nekünk tényleg csak az, hogy távol kell tartanunk egymástól, tehát itt igazából az elrettentés a lényeg, Uh-huh. mert Amerikának nem fognak neki támadni, így innentől kezdve az amerikaiak által szponzorált államoknak sem fognak neki támadni, tehát az amerikaiak által megerősített államoknak, és így mi tudunk csinálni egy ilyen kapocs szerepet, egy ilyen, amit végül is folyamatosan akarunk mi is erőltetni, meg már jó ideje ezt szajkózzuk mi is ebben a műsorban is, hogy nekünk az a feladatunk, vagy az a szerepünk kell, hogy legyen, hogy a két ország, vagy a két világ közötti kereskedelemből betegre keressük magunkat. Pontosan. Egy olyan aggály van, ami viszont tényleg jogos és valószerű, hogy a nyugati bolond, meg a keleti bolond összefog egymással, hogy felszámolja azt, aki megakadályozza, hogy ők háborúzzanak egymással. Mert hogy erre is volt már példa. Hát, nem tudom. Miközben amúgy gyűlölik egymást. Jó, egyébként most nyilván teljesen távolnak tűnik egy ilyen Nem, azért német, német meg az orosz az nem nagyon szokott összefogni. hát csak Az éppen orosz előbb, 39-ben az orosz például. de várja, az orosz az előbb összefog az amerikaival. Hát ebben lehet bízni, igen. Tehát az Nézd, Antantis, meg a szövetségesek is, annak a Szovjetunió, meg az Oroszország az része volt. nézd, Németország a ellenében. legszebb forgatókönyv, hogy mindenki belátja, hogy a német egy idióta barom,
Aha. és le kell folytani, és aztán hagyni kell ott megpenészedni, ahol van. Csak nem szabad engedni Igazából, kinyílni. aki először ki fog hátrálni ott a németek mögül, azok a britek, aztán szerintem a franciák is idővel. Aztán, hogy mi lesz Nyugat-Európával, az már egy következő doktrína kérdése Hát lesz. az meg már, hát Az már távoli. izéból, az iszlám államokkal? Ja, igen. Szóval igazából Én úgy nagyjából sejtem, mi lesz a nyugat-európai a országokkal. koridor mi voltunk, az lehet, hogy indokolt marad hosszabb távon is. Igen, tehát lehet, hogy hogy a muszlim támadástól kell majd megvédenünk Oroszországot. Ja, milyen biztatóan hangzik. Kösz! Maradék Romániával a hátunkba. Úristen, te! Hát, jó. Ezzel a De nem túl vidám képpel zárjuk nem, le nem, akkor ezt szerintem a zárjuk műsort. pozitívan, zárjuk azzal, hogy akkor itt most Na, amerikai szempontból mi sokkal érdekesebbek vagyunk, és hasznosabbnak ígérkezünk, mint elsősorban Románia, de itt akár beszélhetünk még Szlovákiáról, netán még Horvátországról is ilyen összehasonlításba. És ugye hát volt már egy korábbi beszélgetésünk a kínai kereskedő útvonalakról, ahol meg ugye a kínai nyugat felé irányuló kereskedelem kapcsán beszéltünk arról, hogy egy történelmi nagy moldva az nem ellenkezne sem az orosz, sem a kínai érdekekkel. Úgyhogy igazából ugye azt előbb mondtunk, hogy nekünk egyik erőssel se szabad összerúgnunk a port, és lehetőleg mindegyik erőssel jóba kell lennünk, és haverkodni, meg kereskedni. Hát, és most e felé hát tendálunk. És akármilyen furcsa, tehát az, hogy most mi a Amerikával, meg Oroszországgal, meg Kínával is jóba vagyunk, az nem feltétlenül egyértelmű. Mert persze, nem mindenki és ez, van mind a és ez nem hárommal adottság. jóba, és ezek tehát ez a három, ez egymással szemben áll. Igen, ez abszolút nem Ezt kéne adottság. fölfogni. Ez nem Tehát adottság, ez ez nem inkább bravúr, mint adottság. igen. Tehát ezek mindenkivel szembe áll, tehát ez a három egymással szembeálló hatalom, tehát innentől kezdve, hogyha mind a hárommal jóba vagyunk, az nem evidencia. Igen. És ha esetleg előáll egy olyan helyzet, hogy Amerika, Oroszország és Kína is ugyanazt gondolja a románokról, meg a magyar-román viszonyról, mint mi, az megint csak nem lenne baj. Hát, és ez nem feltétlenül biztos, hogy a románoknak lenne jó. Akkor ezzel a Mert pozitív nem képpel hiszem, hogy zárjuk a úgy... műsort. Igen. Csak sikerült jó kijönnünk belőle, Így és van. nem kihagyni belőle a revizionizmust. Na, ez most elég Jó. hosszú lesz szerintem, vagy hosszú lett, Ja. de ez megért ennyit, azt gondolom. Úgyhogy köszönjük szépen a Hát jó, figyelmet, aki rendben. ezt végigbírta az egészet. Aztán majd jövünk legközelebb is. És nyomjátok meg Fú. a harangot, meg a feliratkozást, meg mindent, ami ilyenkor szükséges, meg kommenteljetek, szóljatok hozzá, mondjátok, hogy Igen. miért beszéltünk hülyeséget, vagy miért mondtunk kurva okosakat, mind a kettő. Mind a kettő valid. Meg állítólag az algoritmus az rohadtul szereti a kommentet, úgyhogy mindenféleképpen kommenteljetek, lájkoljatok. Megosszatok. Nyomjátok meg mindenféleképpen a harangot, mert ránk nem lehet számítani. Az, hogy Igen, mikor lesz a aztán következő adás. legközelebb is jövünk. Ennyi. Majd amikor sikerül. Sziasztok! Sziasztok!